Sziasztok srácok, szép jó estét kívánok mindenkinek, én Itenesi vagyok, és a mai napon neki kezdünk a Witcher 3-as sorozatunknak. Ugye aki követi azért itt a csatornánkat, meg úgy értesülget itt a dolgokról, azok tudják, hogy ebbe a játékba bele fogunk kezdeni, hozzá több okból is. Az első, hogy a Witcher 3 a világ egyik legjobb játéka, és nem szerettem volna úgy a csatornát folytatni, csinálni, hogy ez a játék ne szerepeljen itt a repertoárunkban. Másrészt nem annyira rég fejeztem be a Witchernek a Netflixes második évados sorozatát, és szerintem baromi jó lett, és nagyon-nagyon kedvet kaptam. De még úgy vaciláltam, hogy nézzük, ne nézzük, csináljuk, ne csináljuk. Aztán a végső löketet az azt hozta, hogy bejelentették azt, hogy jön a Witchernek a 4. része játékban, úgyhogy mindenképp úgy voltam vele, hogy ezt a játékot ilyen must-have ki kell vinnünk. Egy picit másképp fog itt alakulni majd a dolog, mint ahogy a Horizon meg a Pókemberben. Nem fogunk végigrásolni itt a sztorin. Ez szerintem nem az a játék. Megpróbálom a lehető legtöbb mellékküldetést megcsinálni majd benne. Nem fogjuk itt platinázni, tehát ezért nem fogunk 300 órát itt játszani vele. Nagyon sokat szeretnék majd kártyázni, mert szerintem a játékba beépített ilyen Gwent játék az valami irdatlan jól sikerült. Én nagyon-nagyon szerettem régen. Hát rég játszottam vele mondjuk úgy, hogy kell majd egy kis idő, mire belelendülünk. Teljesen előről fogunk mindent kezdeni. Olyan szinten, hogy a tutoriált is végig fogom most csinálni, mert tényleg nagyon-nagyon rég. Tehát amikor ez megjelent, én akkor kivittem ezt a játékot, vagy 5-ször. Azóta viszont nem nagyon kapcsoltam be, úgyhogy tutoriálon szerintem nyaljuk magunkat végig. Ugye, aki nem ismerné itt a Witcher vagy a vaják világát, ez egy elég ilyen dark fantasy-s történet lesz. Tele lesz a világ szörnyekkel, varázslókkal, tehát egy nagyon-nagyon tömény fantasy világ fog majd elénk tárulni. Ugye a főhősünk, aki itt Google Riviai Geralt, vele fogunk javarészt menni. Azért mondom, hogy javarészt, mert lesz majd egy másik szereplő, ugye Ciri, aki úgymond Geraltnek az örökbefogadott lánya, tanítványa, mentoráltja. Úgyhogy vele is majd lesz gameplayünk, de az még odébb van. Full magyar felirattal fogunk játszani, tehát aki esetleg csak a sztori érdekli, és én meg is untatom, az nyugodtan halkítson le, és akkor a sztorit ugyanúgy tudja majd követni, mert feliratos lesz. Szerintem nyomjuk neki. Szerintem a játékot magát sok embernek nem kell bemutatni, azért ő se egy mai játék, de hát a maga idejében grafikailag, játékelemekkel, mindenben az egyik legelismertebb játék. Több mint 200 díjat bezsebelt az évek során. Úgyhogy szerintem mindenképp egy olyan játék, amit nem szabad kihagynunk. Megpróbálom a cinematikokat nem végigpofázni, úgyhogy majd ha elkezdődik, majd folytatom. Szóljatok majd nyugodtan, vagy hogyha én vagyok túl hangos, akkor is nyugodtan.
Baszó, egy kis intrója van meg ennek a játéknak. Ugye itt van Kármoremben most a Witchereknek az erődjébe. Aki esetleg nem tudná, ugye itt a Witcherek vagy vajákok, ők ugye olyan speciális emberek, akik különböző ilyen gyógyfüvekkel, meg különböző rituálékon átestek, és ők javarészt igazából hivatalosan ugye zsoldosok, akik azért vannak a földön, azért tenyésztik őket, meg azért képzik gyerekkoruk óta, hogy pénzért, tehát zsoldosként szörnyeket vadászanak a világban. You know I don't find that amusing. És akkor itt ugye igazából a történet hős, ahogy mondtam már, ő Riviai Geralt, aki pedig Ciri nyomát, Cirit akarja megkeresni. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. So, later then. See you later. Kilógott a hölgynek a popesza. Jennifer, Geraltnek a nagy szerelme. Sok nő közül, aki megvolt már neki, a nagy szerelme, a legnagyobb. Ugye Geralt Ahain városba jár, annyi nőt ismer meg úgy, hogy... Ne. Samp. Jó, van egy mini térképünk, ugye. Terül nagyon-nagyon régen játszottam vele, úgyhogy azért is szeretném majd ezt a tutoriált itt végignyomni. You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Hát majd azon az érzékenységen egy picit váltunk. Bár ilyen nagyon gyorsan elindul az érzékenység, aztán jó lassú a végére, úgyhogy majd meglátjuk majd harc közben ez milyen lesz. Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. De itt van Vesemir, Kármorennek meg a vajákoknak igazából a vezetője. Az öreg és bölcs Vesemir. Aki a nagy oktatások közepette általában elalszik a saját mondani valóján úgy. Guess she prefers practice to theory. Ugye a kis fiatal lány, akinek a vére és a sorsa az, hogy vagy olyan hatalommal bír, hogy vagy elpusztítja a világot, vagy megmenti azt. Making her slog through that brick. No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Don't get mad at her.
Why the hell not? Ugye lesznek majd olyan beszélgetések, ahol választani kell. Lesznek elég fontos döntések majd, amik mások életén is fognak. Lesznek olyan feladatok, hogy el kell dönteni, hogy segítünk-e valakinek, vagy nem egy mellékküldetés, ami befolyásolni fog egy másik mellékküldetés karaktereknek a sorsát, az életét eldönthetik. Ugye maga a játéknak is többfajta végkimenete lesz. Ez majd kíváncsi vagyok, hogy melyik véget fogjuk majd elérni, mire oda jutunk. Ez még itt ugye a játékban még egy ilyen kis visszaemlékezés, itt a tutorial része. Now I see why you were so eager to practice. Strike. De pörgeti neki. Pirouette. Ugye Siri végig nyomni, hogy be van kötve a szeme amúgy, aki nem látta a bandást az arcán. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. Sirit még elég kicsi. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know, and you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Legyünk Sirivel mindig jó fejek. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of lesznek majd itt a karakterek, akiket majd direkt majd piszkálni fogunk, meg direkt eloszfentésekre megyünk majd rá, úgyhogy remélem majd egy érdekesebb sorozat fog majd ebből kialakulni. Nézzük meg az oktatást, persze azért vagyunk itt. Is a Witcher school or an elven bathhouse? To the bottom. Maybe if you fall. Aha, majd itt még a gombokat még meg kell jegyezni. El szeretném majd rövid időn kezdeni a Ghost of Tsushima-t is, ami hát játékmenetileg azért hasonló lesz, egy elég nagy open world-ös játék, aminek elég nagy harcrendszere lesz, rengeteg mellékküldetéssel. Remélem, hogy a gombkiosztásban nagyjából hasonló lesz, és nem fog belekavarodni folyamatosan, hogy melyik játékban melyik van. Addig nem tudunk rámenni a létrára, amíg Siri itt van alattunk. Ja. Hát ja, azért ez egy mai játék, de mondjuk arra emlékszem, hogy ez a maga idejében kibaszottul kurva szép volt. Jó, itt a sprint. Jaj, miért a körrel kell ugrani? Megnézzük majd, hogy ezt át tudjuk-e állítani. Arra néztem, nem nagyon lehet benne mókolni az irányítást. Itt van ugye a többi Witcher, akik nem igazán néznek jó szemmel Siribe. I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zerrikania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. Don't try to weasel your way out of this. A witcher must know how to trick his opponent.
You said so yourself. Might have. But don't use my words Kiszilenek of itt is wisdom on nagyon nagy Vesemir, arca got van, it? amikor majd That's felnél playing with rendesen a fire. játékban. Még nagyobb arca lesz a sorozatban is, zseni szerintem Fine, a we könyvekben talked is. enough. Geralt, you're with me, Lambert with Egy Eskel, nagyon-nagyon Ciri jó with olyan the kis dog. kapcsolat lesz majd Again? itt Geralt Stop és Ciri groaning között. and grab a sword. Hát ez majd kialakul ugye itt a játék What do you alatt. think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Menjünk az Should work on alapokról the persze. basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals, and Ciri's barely a Így van, novice. így van. Gyakorlás az soha nem árt. Draw your sword, Geralt! Aha, itt lesznek majd ugye a különböző varázslatok. Most acélkardot fogjuk használni. R3-mal lokol. 1, 2, 3. Strong strikes now. Give it all you got. Never lock your elbow when striking, young lady. Damn it! Slice the jugular. Stop showing off, Geralt. Ha rálokkolok, akkor ugye nevét ugye így kijelöli. Tomfoolery. Enough! Dodge! Position, Ciri. Footwork. Remember. Na gyere, vezem. Hoppá. Jaj, jó. Gurulódócs kell, akkor nem kitérés. Parry. Ciri, see how Geralt holds his sword? It's angled. Na, Stop showing off, Geralt. What am I supposed to parry? Fighting a stupid dummy. Pretend now, live later. Riposte! Strike! Counter-strike! poszt. Na hát ez a per régen. Slice your jugular. Majdnem. Old for this shit. Szanyom. Slice your jugular. To bring the day to a close, we'll go over a few witches' signs. Let's start with Gwen. Tomfoolery! Enough! Ciri, Gwen is sometimes called the Witcher's Shield. Now watch carefully to see why. Damn it! Cast Igni, Geralt. I want to see sparks fly. Égne. Stop showing off, Geralt. Come on! See? If not for the Gwen sign, I'd be aflame by now. Hard, Geralt. Come on! Hello, hello, See hello. that, Ciri? Ard will knock anyone or anything off balance. Destroy their rhythm. Time for Axie. Damn it. I hate this feeling. Ugh. Axie can really muddle your mind. Erden now. Show her, Geralt. See this, Ciri? Couldn't move if I wanted to. Throw a bomb. Don't worry, Ciri. Gwen will dampen the blow.
Ja, hát nem most tanultuk meg, mit kell csinálni. De... majd belejövünk később. Fine. Enough. Continue training at will. Éló. Elraktuk a kardunkat, hogy ránk vert az ötlet még. Egy kis fakarda. Ha! Whoa! You really showed him, kid. Ciri, get down here. Vette létre, de neki jobban tetszettek a hordók. As soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Find that helmet? Ciri? I'll make sure to find every last blade for you. What the? És itt van ugye a címben szereplő White Hunt. I've long awaited this, and you, White Wolf. Ugye elég combos. No! Jól emlékszem, tündeharcosok, ugye, akik Ciri után erednek, és folyamatosan vadászták ugye Cirit azért, hogy elkapják, és az ő erejét felhasználják arra, hogy elpusztítsák a világot. Ugye Geraltnak pedig az a feladata az összes vajákkal együtt, hogy megóvják Cirit. És lehetőséget adjanak arra, hogy Ciri saját maga teremtse meg a sorsát. You all right? És akkor vissza is jöttünk a jelenbe közben. About? Take forever to explain. Dawn's some way off. We've got time. Meséljünk mindenkinek. Started in the Aki guest olyan is room at Kaer megbízhatunk Morhen. benne. I was relaxing in a tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seemed so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. We'll find her. I know we will. That's not what worries me. You've seen her tracks. She's at full gallop all the time. Breakneck speed through wild lands, devastated battlefields. She's in a hurry to get somewhere. Úgy itt, hogy az intróban láttuk, Yennefer egy elég nagy csata közepében volt benne, és éppen menekült, úgyhogy ugye most Geralt és Be Vesemir őt surprised if she keresik. wasn't in trouble. She's always poked her nose in beehives. Courtly intrigues here, mages' conspiracies there. What do you expect? Don't know. Guess I thought once we were finally reunited, things would be calm. At least for a while. Calm? With Yennefer? Good luck. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger, but none had her character. Didn't end well, did it? Your dream? No. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream. Menjünk.
beszélgetünk majd meg itt elég emberről. Time to go. Kezdjünk bele a játékba egy röpke fél óra után. Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow our trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter. How about that? It does smell of lilac and gooseberries. You were gonna read it, not sniff it. We must meet soon. Willoughby near Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Igen, hát ebben lesznek ilyen történet. Nem véletlenül adtam a legelsőnek ezt a címet, hogy a szörnyek, a nők és a kártyák világa. Menjünk bele. Stuffed unicorn. Used it once or twice. In certain situations. The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh, but it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Wait, hear that? I hear it. I smell it. Ghouls. Na nézzük, mit tanultunk. Ugye a világ az tele van szörnyekkel, úgyhogy majd ez is meg lesz magyarázva, hogy lett a világ olyan, amilyen. Ugye itt a vajákok, ahogy már mondtam, ők igazából olyan zsoldosok, akik pénzért ölnek szörnyeket. Of course, when armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up. Picit lehet ezt a kamerát, egy nagyon picit a hangból visszaveszünk. Jó. A beszéd az maradjon úgy. És akkor ezt kell lejjebb venni egy picikét. Az értékek. Jó, nézzük meg így. Aha, jó van. Ugye hasonlóan többi open world játékhoz megölt ellenfelek javarészét lehet majd lootolni. Különböző eszközöket, fegyvereket tudunk kizsákmányolni belőlük, ugye kajákat, potikat. Lesz majd crafting benne, nagyon-nagyon összetett játékról van azért itt szó, úgyhogy jó van, virágok nem izgatnak annyira. De hol van keszek? Ugye a méltán híres keszegünk. Keszek Geralt leghűségesebb társa. Már minden lovat keszeknek hívnak, aki Geralttal van. Jól tudom, ebben a játékban működik ilyen autó GPS, tehát hogyha lovon vagyunk, akkor igazából csak a vágtát kell nyomni, ugye aztán. Aha, és akkor van a lónak is állóképessége. Nagyjából működik is amúgy ez a GPS, úgyhogy...
Volt már olyan, hogy föl kellett menni valami szerpentines hegyen, én rábíztam magam a GPS-t, és az utolsó kanyarba kezdve úgy gondolt, hogy nem fordul be, úgyhogy levetette magát a francba. That's what keeps us going. Ugye Geraltnál a hátán 2 kard. Egy acél és egy ezüst. Ugye az ezüst kardot kell használni a szörnyek ellen. De hát ez is nagyon-nagyon sokszor el fog hangozni a játék során, hogy hiába vannak a világban ugye gonoszabbnál gonoszabb szörnyek, amik itt megkeserítik itt ugye a falu lakosainak az életét. Azért a világban mindig a legnagyobb szörny az ember. Tehát azért, ha nálunk egy acélkart, hogy embereket találkozunk, akkor azokat azzal kell jól megnyúzni. Azt hiszem, hogy elfelejtett dodge-olni. Azt mondta Maderka, az ebédet nem hagyja itt, majd megeszi útközben. Has it gone? Yeah. Come out. Gods, that was close. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. You'd like a reward, I suppose. Szedjük be a pénzt Could always persze. use a few crowns. Ugye Geralt azért, It is. I've a meager ahogy purse azért at the fejlődik moment. és minél többet tölt Ciri mellett, azért már inkább Now this. magáért, Ciriért teszi azt, amit tesz, és nem a pénzért. De Here. hát mi pénzből élünk, és a kártyához nagyon-nagyon sok pénz fog kelleni. Back to the trail. Like I said, leads to the main road and ends there, muddled. You seek someone? Yes. Most ugye elkértük a kis Medium height, pénzünket, meg long segítek black is. hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there? Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. But sure, could use a good ride. Tényleg veszem, hogy leszarják, kitépték Griff a vállát. Egy jó sor, ez mindig meggyógyítja. Let's go. Na. Köszi paraszt. És akkor ugye itt van maga a menü. Van egy külön bestiáriumunk, ugye itt minden egyes szörnyet el tudjuk olvasni, ugye, hogy mik a tulajdonságaik, mit lehet róluk tudni, milyen eszközök, fegyverek, varázslatok hatékonyak ellenük. Tehát például itt van ugye a frissen látott griffinünk, ott van alatta, hogy melyik jel jó, milyen löttyöt kell ráöntenünk a kardra, hogy effektíven tudjunk ellene harcolni. Ugye lesz majd alkímia, ott majd különböző főzeteket tudunk keverni, a felszerelésbe tudjuk ugye Geraltnek a fegyvereit, a páncélját majd váltogatni. Van egy küldetés leírás, karakterlap, meg ugye meditáció. Mivel kell keszeget füttyenteni? Valamivel, valami gombbal lehet, de majd biztos beadja majd, hogyha nem itt áll mellettünk. So, a griffin this close to the village. Strange. My thoughts exactly. From the forest to the mountains, sure, but Na menjünk a fehér gyümölcsös near the kocsmába. main road. Maybe it's the war. Nem is középkori játék lenne, amúgy, hogyha nem egy kocsmába kezdődne az egész játék, Those amúgy. monsters crazy Így rögtön a sometimes. tutorial után. True. We need to watch ourselves in White Orchard, and we should leave as soon as we learn anything. Igen, vannak ugye majd különböző hirdető táblák, ott föl lehet venni majd ezeket a side missionokat. Azok is szerintem nagyon jó meg vannak oldva a játékban.
Hoppá. Egy hosszan. Ugye itt lehet majd fölvenni így a városlakóknak a különböző ügyes bajos problémáit, különböző szörnyeket lehet levadászni, nyomkereséssel, kutatásokkal, ugye milyen szörny baszogathatja itt a falu népeit. Csak hogyha lavadásszuk, azért mind ugye pénzt fogunk kapni majd. What? Take that down before there's trouble. That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. Ugye itt az egész világ ugye itt háborúba áll, egymással és önmagával, tehát nem elég az, hogy tele van szörnyekkel az egész világ. Ugye különböző királyságok harcolnak, varázslók saját embereik ellen, tehát itt mindenki ellen van folyamatosan. Nincsen béke, de hát erről majd mind, ugye majd ugye a sztori, ahogy halad, úgy fogunk majd mi is majd egyre többet megtudni, hogy hogyan alakul éppen a világ. Szevasz Fingerkoma, köszi. A játék se hangos, most egy picit visszavettem. Lehet hallani? Beszélgetést, mindent? I'll not drink with Weaverlost freaks. Igen, azért ugye itt a vajákokat az egyszerű emberek azok mindig szörnyekként tekintik. Ugye hát a Witcherek köztudatban az, hogy ugye gyerekeket rabolnak el és képzik ki különböző drogokkal, meg gyógynövényeket belenyomva. Lényegében ugyanúgy szörnyek lesznek ők is, ugye emberfeletti képességekkel. Ezeket ezt az egyszerű parasztemberek nem fogják megérteni. Most azért beszéltem, hogy jó a hangom. With a drop of vodka for me. And you? Something to wet your tongue? Kérdezzünk rá a Griffre, aztán menjünk tovább. Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the Lord for help. Now the aldermen don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the Lord. So no contract. Shame. We might have done something, but not for free. Looking for a woman. Különböző kocsmában lesznek majd a merchantok. Dresses in black and white, riding in from Willoughby. Danke. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Na, menjünk oda a két paraszt katonához, ezt kérdezzük meg őket. Jó van, menjünk. És meg itt úgyis tök fölösleges vásárolni. Max eladni tudnánk itt a lootolt dolgainkat. Help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Just remember, we'd rather not draw any attention. Hát szerintem már kellőképp lebuktunk ahhoz, hogy... Black One's been out measuring the fields. Let him measure. Beszélgessünk ezzel a két paraszttal. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my Mondja, hogy ear. baszok a nyakadra a karddal, ha még egy ilyet mondasz. Ne agresszívoskodjunk a legeslegelső emberrel. No one here'll talk to you. Na majd most. If it's company you seek, stick that mangy snout of yours in a trough with the pigs. Döföld a disznókat. Show that shit-eater, Micah. Red-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Ez egy helle egyszerű buta embereknek.
elég hasznos, hogy információkat szedjünk ki belőlük. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! And I'll take your tongue if you don't shut up. Üljél vissza, hülye gyerek. Úgy. Igyed a sörödet, mielőtt bele nem köpünk egy nagyot. Dika macska. Once more, there are 4 factions. 4 factions. Nem én parasztozom le az embereket, tényleg ő paraszt a megnevezésük, úgyhogy ez bárki félreérteni. Ó, jönnek vennek a tutoriálja. Got a minute? Why not? Aldert Geert, assistant professor in contemporary history at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia, Witcher with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not. Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Horsewoman of war. What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch Ez for the elég last Yennefer leírása Know volt. where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Kérdezzünk rá Novigradra. Novigrad yet? Nope, but it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty. Ah, I see you lack the polish of the academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say. Tell that to Hát the pedig people a whose háború houses az burned elvarészt down. erről szól. Na jó van, menjünk. Gotta go. So long. A moment, Witcher. És már legalább tudjuk, hogy Yenneferrel most már a népek már különböző mesét már alkottak. No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Na gyerek, ventezzünk egyet. Why not? Rég játszottam már ezzel, és úgyhogy kell egy pár kör, mire bele lendülünk, meg ugye hát kellenek majd jó lapok is hozzá. Ősi törp kártyajáték. Ugye pénzfeldobásra döntjük, hogy ki kezd. Jó. Annyira nem bonyolult ugye itt maga ez a kártya. Ugye van két oldal, van 3 mező, vannak különböző ilyen buff és debuff kártyák benne. És itt az a lényeg ugye, hogy minél több pontunk legyen a végén az asztalon, úgy, hogy az ellenfélnek ugye a kártyáit elfogyasszuk. És akkor akinek a legtöbb pontja van a végén 2 győzelmi kör után, az nyert. Lehet majd kártyázni.
El lehet tőlük nyerni elég faszányos lapokat. Kenjük nekik. Volt régen egy tök jó taktikám, amivel majdnem az összes játékot meg tudtam nyerni. Hát majd meglátjuk majd, hogy emlékszünk rá. Hogy kell ezt a... Aha, így. Benyomom ezt. Még ez például ugye a harmadik így az ostromgépes soroknak a debuffja, hogy minden kártyát abban a sorban egy pontra redukál le. Jó. Én még ezt is ide bedobom. Lehet még ilyenkor szopatni még jobban a játékot, hogy mondjuk ugye az első sorban nekem összesen van 6 pontom, neki meg azért úgy sokkal több igazából, úgyhogy én ezt a kártyát bejátszom, hogy az én kártyám is lemennek egy pontra, nekem 2 kártyám, még neki mind az 5. Úgyhogy hagyjuk ugye azt, hogy elnyomkodja a lapjait, ennyi pontot már úgysem fog beadni, úgyhogy skippeljük ezt a kört. Ha most le tud 2 kártyába rakni annyit, hogy ennyi pontot szerezzen, akkor megtapsolom. Hát ez nem jött össze, barátom. Elfogytak a kártyái. Ugye ezt a kört megnyertük. És igazából a második kört ugye oldalt ott látható, ott ugye a főkártyánk, minden egyes kártyának van valami különböző bónusza. Nekem az, hogyha nyerek most egy kört, akkor kapok egy random lapot a pakliból, ugye. Dobjuk ki mindegyiket, persze. Azaz. Csak ugye ezt a kört is ugye leszkippeljük, akkor megnyertük mind a kettőt. És akkor így van egy ilyen kis 3 körös összefoglaló belőle. Ugye pénzt lehet fölrakni téteknek, mennyit akarunk föltenni, azt elveszíthetjük vagy megduplázhatjuk, illetve nagyon-nagyon sok kártyajáték után elég jó kártyákat lehet kapni, hőskártyákat, van alapból 4 frakció benne. Mindig azt akartam, hogy úgy kiviszem a játékot, hogy a szörnyfrakciós kártyákból összeszedjem az összeset, és akkor itt ilyen elég fasz a kártyapaklikat össze lehet itt állítgatni. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Fine, I'll have a drink. Középkorban olyan nincs, hogy nem cut to the chase. You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Ajajajajaj. De elég pontos leírást adtunk illatra külsőre, hogy így azonnal megnevezte itt a helyet. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. It's a Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken. You seen Yennefer? Nem kérdezünk rá, hogy minket honnan ismer, ezek Geraltot elég sok ember ismeri, elég sok helyről. Hát...
Veszélyes ez a faszi, mert ez nagyon sok mindent tud, úgyhogy inkább nem osztjuk meg vele viszont, hogy miért keressük mi őt. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. A Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries Fekete and... meg fehér meg egres. I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. Jó, legalább valaki tudta, hogy kiről beszélünk. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Hát erre nagy esély lesz. Ebben a játékban elég gyorsan lehet bajba kerülni. Na. Hogy itt a sokat emlegetett feketék, Nilfgaardiakat kell most kérdezni. Jaj. Nem szarassuk itt a fajtádat? Fú, a nő az már rosszul vagy, itt a fél kocsmát le fogjuk verni. Nem kell itt varázslat, levágjuk őket, mint a disznókat. Szíjjel baszlak, azt mondja, szíjjel baszlak. Actually, no, not even then. Chet, Lesh, back off. I'll teach this vagrant a lesson. Ne gyertek, gyerekek, kettőnek tudom a nevét. Itt box van? Itt box van. Ugye lesz majd nagyon sok ilyen kézpárbaj viadal majd ebbe a játékba. Gyere te paraszt ide, úgy? Hát meg akkor amúgy lehet ilyet is csinálni, hogy nem tudom elővenni még a kardomat. Szép volt, pöcsögök. Hát annyira nincs messze az 500 méter, menjünk gyalog, mert Keszegnek a GPS-e azért nem a legmegbízhatóbb, ahogy már mondtam. Há, így kell hívni a lovat, jó. Tényleg itt kell játszanod a vízben? Igen, azért a környezet az elég szép. Karaktermozgás is ugye. Jól emlékszem 15-ös vagy 6-os az a játék, tehát azért ősei mai csürke. Ó, gyere Keszeg, menjünk veled. Igen, Keszeg a legnagyobb bug az egész játékban, úgyhogy néha itt rázni kell Keszeget, hogy merre menjen, ilyen útválasztóknál, de amúgy most is mondjuk, hogy fogta magát, hogy berongyolt volna az erdőbe. Magic. A place of power. Lüdört. Szerintem ezzel nem kellene még itt nagyon baszakodnunk, de hát nézzük meg, hogy mit tud. Hiszem ez a kard kell nekünk ahhoz, hogy aha. Ezt meg szerintem hagyjuk, mert kicsit ilyen komplikáltabb lenne. Ezért meg itt a lidércekkel nem akarunk a legelején harcolni. Adhatjuk. Na. Felszállnék arra a kurva lóra lassan. Beszemírt meg ott hagytuk a kocsmában amúgy? Vagy meg itt iszik, amíg mi megkérdezzük itt a Nilfgaardiakat, hogy mi zuban? Ló van, emlékszem, hogy lehet ugratni. Pedig, aha, körre jó.
Ugye vannak majd különböző ilyen kincsek, amiket föl lehet majd fedezni itt a térképen. Na menjünk, kérdezzük meg itt a helyi őrséget, hogy mit tudnak Yenneferről. Ugye azt mondta a kocsmába az ember, hogy elkezdtek beszélgetni, aztán kicsit fölbaszta az agyát, és Yennefer elment. I look like a local to you? You look like trouble. Dead Te meg egy wrong. pöcsnek. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Oh. Captain Peter Sugwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. Menjünk, majd nem itt a kapu őröktől fogunk feladatot kérni. Lesz elég melléküldetés még ebben majd. Egy másodperc közben. Requisition a share of your harvest. Aye, Your Excellency. I know there is... How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Hát ezzel nem is vitatkozunk, hogy mi nem törpök vagyunk. Geralt of Rivia, Witcher. Vatgern. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Ugye előhúzok a hátamból a kettőből az egyik katonai titkodat, aztán megkérdezzük úgy. There is a griffin in the area. Slay it. Igen, találkoztunk ezzel a griffel. Kérdezzük már meg, hogy miért üzleti őket ennyire. Because I care about people. The beast has killed 10 already, including a few of my men. To hunt it, I would need to mobilize the entire garrison, comb the woods, organize a battue. Simply impossible. Too big a hassle? No, too high a risk. I cannot disperse my forces. Temeria's army we have crushed, but its common folk remain, ready to answer a call to arms. So, as to this griffin, I can sit on my hands, or hire a professional. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? Szedjünk nevén Geralt, azért már harcolt Griff ellen, úgyhogy tudja pontosan, mi kell hozzá. Buckthorn? I do not know this. But I am not yet fluent in the common tongue. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Füves asszonyhoz.
Need more information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislov. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. Köszi Anni 820 a follow-t. Hello, szia. Na jó, megtudtam mindent. Kenjük neki. Es sunt jagten. Menjünk akkor előbb a vadászhoz, kérdezzük meg, hogy mit tud. Hát, ha kiszedünk ugye, hogy amit látott, és hogyha nem is tudatosan, de amiket elmond, azért Geralt elég jól össze tudja belőle rakni a dolgokat. Aztán utána megyünk a füvesnőhöz. Minden utca sarkon megállítanak minket valami. Aha, itt a fast travel. Oké. Ugye elég nagy térképe van azért a játéknak, hogy itt a fast travelt azért fogjuk használni. Melyik mondta? Ugye oda súzok a 2 méteres karddal egy nagyot a füledre. Ja, ezeket a vízipékákat deutáltam ebbe a játékba. Szerencsére jó sok van belőlük. Master Witcher. What happened? Monsters, monsters from the swamp. Megpróbálom azt, hogy fölveszünk nagyon sok mellékküldit. Aztán így streamen belül, streamen kívül majd pörgetjük, hogy szinteket tudjunk lépni, meg pénzünk legyen. Legyen pénz lóvére, meg kardra. Van pénzed, vagy nincs? Was on my way to the Black Ones to trade. Suddenly my horse got spooked, ran clear off the road. We hit a bump, I went flying and the horse and cart rolled on. Then I heard bubbling, neighing. Ennyit a lovat valami patástól mindenestől. Came out from the muck, devoured Asha, hooves and all. No doubt my goods are still on the Itt az cart. egyszerű parasztoktól annyit fog megtudni, amit láttak, és amit föl tudnak fogni, mi történt. I'm most concerned about a little box. Bring it to me. I beg you. Jó van, nézzük meg ezt a kis dobozkáját. Bár nagyon súnyogott itt a szemével, amikor mondtuk, hogy pénzért megoldjuk. Ilyenkor ugye megadjuk a küldetés, és akkor itt a megjelölt területen belül Witcher érzéket használva tudunk ugye különböző nyomokat keresni. Valamit már jól itt hagytunk. Szerencsére azért Geralt általában elég távolról megérzi a bajt. Carts riddled with arrows. Carts riddled with arrows. I should take a look around. An arrow. Didn't mention this. A szörnyek nem igazán lőnek íjjel, úgyhogy... Square in the neck. Good shot. Either the merchant's got serious memory problems, or he's lying. Must be that box he mentioned. Splattered with blood. Human blood. Geralt, kardot elő.
Szerencsére ebben a játékban nem kell annyit sunnyogni, mint a Horizonban. Láttuk ugye a puszta nyerserő, de azért nem lehet mindenbe beleugrani, mert azért vannak olyan szörnyek, amik így másodperc alatt megesznek minket reggelire, úgyhogy... Főleg, hogyha jól fogom használni végig a dodge-ot, mint most. Oké, már megyünk is. Szörnynyál. Szörnyfog. Olyan dolgokat lehet lootolni ebben a játékban, ez ami hihetetlen. És mi volt, én kinyitom ezt a ládát? Azt mondja, nem mer oda menni a lovához. Ezt itt ül az út másik oldalán, úgyhogy ott volt a lova. Na hol vagy te hazug? Gyere ide. Oh, and you find the box? Az ilyeneket jobb letisztázni, hogy hogyha átvernek, akkor átcsapjuk meg is a gardunkat az orrukba. No dryads in these swamps, and never known a drowner or a water hack to use a bow, so lacking any other suspects, I'm guessing. Watch out! Behind you! There's nothing behind me. I'm a witcher, I'd have heard it. Just like I can hear your heart, which is pounding. Like a liar's. Best hope you're a better writer than you are a liar. Na gyere. Elkapunk, azt lovastól megölünk. Gyerekeszek, adunk addig egy kis alanyt ennek a bunkónak. Let's go. Úgy elkapjuk. Vigyázz! Kard ki kard. Vigyázni kell a parasztokra, nehogy ahogy a katonákat csapjuk nyakon. Abból meg baj lehet. Jó, nem kellett levágni, jó? Gotta get him out of here. Wake up. See, can't run from the truth. Not even on horseback. Now who are you, and why'd you attack that cart? Private First Class John Giermer, Temerian 6th Division, 2nd Regiment. Disbanded, but still active. Underground, in the woods. That was a medical transport. I'd be damned if it reached the Black Ones. And the medicine, our lads could use it too. We've many ill among us. You let me go, and they might live and fight once more for a free North. Igen, ilyenkor jönnek elő ugye a játék, meg az egész vaják sorozatnak a legfontosabb tényező itt a morális kérdések. Ugye, hogy az ember is hazudott, megölt azért, hogy a sajátjait mentse, és most nekünk kell eldöntenünk, hogy elvigyük a Nilfgaardiaknak ugye az ellenfél, vagy ellenségnek a katonáját, aki a saját emberén akar segíteni, vagy engedjük el. De még az sem mindegy, hogy hogyan, mert el tudjuk engedni, vagy úgy, hogy a kis ládikója itt marad. Nilfgaardiakkal soha nem leszünk jóban sajna. De elengedjük őt, még a következő hazugot kettévágjuk. And may you and your soldier buddies hiding in the bushes be victorious in your struggle against Nilfgaard. You've a vile sense of humor. But you're a decent man. Here, the gold I promised. Use it well. Drink to the silver lilies, and to Foltest's memory. Na jó van, megkaptuk a pénzünket. Ó, ez már itt is van, amúgy nagyjából ahova megyünk, ugye itt a vadászházához. 200 méter, ez pikpak megvan. Kapjuk el a gyereket. Parkert nyomtunk majdnem le a fáról.
Eszünk egy kis kenyeret, hogy visszamenjen a HP-nk. Még egy kicsit. Ezen az ablakon nem fogunk beférni, úgyhogy szerintem akkor maradjunk hagyományos az ajtónál. Must be out hunting. Trail's fresh. Mislav just left home. Hát akkor ezt tényleg elkapjuk gyorsan. Mislav. You, Mislav? Shh. Engem ne pisszegél, mert levágom a kezedet. Wolves? No. Wild dogs. Yes. More dangerous than wolves. I'm hunting bigger game. Nem kezdünk biztos bele, hogy melyik szörnyetek veszélyesebb. Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. Akiről a faluból beszélnek. Ezt kellett volna, úgyhogy még lehetne vászni magyarul, hogy ilyen jó, ilyen szögedi akcentussal lenne a felirat. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Menjünk egy kicsit vadászni, segítsünk neki. Sure. Griffin's általában itt az információért mi is várunk általában az emberektől valamit, illetve ők is tőlünk, úgyhogy segítsünk ennek a vadásznak. Azt hiszem, hogy ugye itt úgy fog működni, hogy nem elhagyjuk a vadászt. Hogy? Azért ezt a kardot előveszem. Igen, itt úgy van, ugye, hogy mi is sprintelünk, akkor az NPC-k is elkezdenek futni. Vadkutya! Várjunk csak, hogy volt az az ignia tűz. Így kellett, hogy így. És közben be lehet gyújtani a kutyákat. Miből van ez a kutya, bazd meg? A főkutya az nem nagyon akar sérülni se, amúgy azt nézem. Lehet, hogy neki nem is kell. Mire ideér a vadász, hát kilútoljuk ezeket a dögöket. Dieter. You know him? We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before... well, a long time ago. Nem megyünk bele itt a magánéletébe. No, not at all. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Griffin, know anything about it? Új képességet kaptunk, ugye vannak majd különböző skillek is. Gyere megnézzük, csak most elmegy még a vadásszal. I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. Ja, hogyha is sprintelünk, akkor az NPC is rákapcsol. A Witcher érzékes szerintem úgy működik, hogy hátrabb körbenézünk, mindig mutat valami veszélyt. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to... Watch out for yourself now. I'll be fine. Maradjunk emberibbek, mint az emberek. Hope you're right.
Good hunting now. Ennyire féltesz, gyere velünk aztán. Na. Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them. Ground's black, saturated with blood. Hát itt a Griff az beugrott itt a helyi buliba. Ez, amit még lehet itt látni. A tűz. Igen. Azt a halszemet lehet, hogy majd lekapcsoljuk. Heavily armored. Nilfgaardians probably. Jó van, mehetünk. Jó, hogy itt, jó, a Witcher érzék alatt nem lehet ugrani, oké. Szép volt, Geralt. Ó, Isten, miért nem lehet az X-el ugrani egy játékban? Ez az. Griffin's nest. What remains of it at least? Megvan a Griff. Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other griffin must be a male. Deep cuts over the whole Találunk egy hullát, azt is meg tudjuk még vizsgálni. Didn't defend herself. Milyen sérülései vannak, mi okozhatta, hogy történhetett. És ugye Geralt ezekből fogja összetenni majd a kis konklúzióját. És ez alapján fogja összeállítani majd így a haditervet, vagy hát ugye ezt nekünk kell majd. Male must be about the same age. Thick shaft, dense barbs. A royal griffin. Odébb megyünk. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Fasza. Nézzük meg ezt a karakterlapot, mert addig úgyse hagy minket békén a játék. Van egy pontunk. Itt ugye a fegyverkezéstől, a jeleken keresztül, az alkimián mindenre fogunk tudni ugye skilleket adni. Hát szerintem kezdjük a fegyverekkel. Zsíros kenyér, mehetünk. Igen, kovácsok. Páncélkovácsok. Na menjünk a füves nőhöz. Hoppá! Igen, a sok árk, meg ezek után a játékok után elfelejtem, hogy azért nem lehet minden játékba bárhonnan leugrani. Az árból is van falling damage, de nem ekkora. Haladjunk 200 méter. Azért megyek gyalog, mert keszeggel ezeken a fákon az életben nem jutnánk át. Nyers hús is viszi a HP-t, ez nem mérgez meg minket? Ó, de még hogy viszi? Na, itt is vagyunk. Megkérdezzük a füvesnőnit, hogy van-e homoktab is itt az áruban. Csókolom. Bad time. Not at all.
Hand me the beggar tickets, the red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Tevenjük az oda rá a lényegre. Kicsit kérdezgessük, mit történt. Delina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Fasznak kell az éjszaka járni. In wartime? Nem, úgy igen. Nem az, hogy szörnyek, hanem még háború is. The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in the skull. Nothing my bruise can do to help. Segítsünk a füvesnőn. Could try to help her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages. But? Witcher's potions aren't for humans. She'll die as it is. Yes. A peaceful death soothed by your concoctions. If I give her Swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams. I understand. Do as you will. Hát akkor inkább menjünk rá a lényegre. Know if it grows anywhere around here? Nem tudunk segíteni neki. Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to for a witcher. Who now can afford a bounty on the griffin's head? Captain Peter Sars, something. Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare. Doubt Emperor Emir cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man. There are no decent men in the army. They're only orders. Not from here, are you? De hát... Azért a hadsereget is emberek alkotják, és parancs ide, parancs oda. Pont attól ember az ember, hogy el tudja dönteni, mennyire emberséges egy parancs, és mennyire akarja ugye követni. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Ez a nő szerintem meg lesz Geraltnek egy másodperc alatt. Na. Adjunk a folyóhoz. Én fölnyomom a HP-met, mert azt mondta, hogy folytó lidércek vannak ugye itt a parton. Jól emlékszem, folytó lidércek ezek a kék béka emberek. Azt mondta a nő. Hát ha már itt vagyunk, akkor szedjünk föl még egy párat. Jó van. Nem akarja fölvenni, akkor ez a kettő is elég lesz talán. Vesemir az azóta a kocsmába fekszik. Az meg nem látod, hogy jön egy kétajtós szekrény veled szembe, futva két karddal a hátán? Annak ugye ezek a bizonyos hirdető táblák, ahol itt a különböző falukba tudjuk a side missionöket fölvenni. Majd visszajövünk ide fölvenni. Itt van még ez a 3 paraszt? Itt van Vesemir, jó. Yes? What is it, Wolf? Got good news and bad news. Good news first.
Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tretogor? Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Szerintem mehetünk, megvan mindenünk, nem? Így van, elmondtunk mindent. No point in waiting. Összeszedtük, ami kell. Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. De azért most jöttek ki a kocsmából, mit venni azt jöttek no one will get in our way. Good. Meet you there. Na. Villamfőzet. Okay. Okay. Igen. Igen. Oda be. Ja, ja. Oké. Mehetünk. Mehetünk. Ugye Vezemir talált egy tök jó helyet, ami elég messze van annál, hogy bárki oda tévedjen. Végülis itt egy ilyen kunyhósor mellett, ahol a parasztok éppen itt a kukoricát vetik. Stream, amber waves of grain, charming place, perfect for an ambush. I know how to choose them. So, ready? Meg a kocsma ablakából talán igen ennyit láthatott szegény Vezemir. Wind's good. Bait's scent will spread quickly. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. Aztán ott befekszünk ott a nyírfák alá. És megvárjuk, amíg a grisszagot So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Kaer Morhen. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. Jó, megtömtük ezt a bárányt homoktövissel.
Itt van a griff madár. It's close. Nem közel van, itt van. Wait, take this. Hol jó rögnyél puska. A crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. Futkostál. Menjünk bele. How about that? Always lectured us on the evils, but you're a gambler yourself. Stop talking. Got a griffin to kill. Azonnal tereli. De azért minket leszúrt. Amíg a 10 sertepert éltünk a faluba addig. Watch out! Igen. Jó. Nyomjuk ezt az ignit. It's about to dive! Rátörpülünk. Wow, wow, wow. Büdös madár. Az, amit lehet, hogy te vagy már egy picit már lassú. De valami vezemi lefoglalja, akkor nyugodtan üthetjük itt a heavyvel is ezt a griffet. Oké. Nem akarom. Don't let it get away! Vissza az ignire. Már vérzik amúgy, úgyhogy menekül. Ne kapjuk el. Witcher módban, mert nem tudom amúgy ugrani. Gyönyörű volt. Szállsz le nagyon gyorsan, akkor előveszük a számszerűjét, ezt meg tudod milyen ez a fémjén. Tünk a heavyvel befejezni. Na hát a griff ezt kapta is. Not bad. Not bad. Though you could stand to improve some things. Konkrétan? For example? Upward vertical strike. It's too obvious. But more on that later. Take the griffin's head to the black ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. Iszik egy jót még Vezemir. Igen, lesz majd olyan, hogy a különböző szörnyeknek ugye a fejét rá tudjuk majd akasztani keszegre, és akkor az is különböző buffokat fog majd adni. Ilyen nagyobb dögöket le lehet fejezni, és akkor minden ilyen fejnek igazából lesz majd egy-egy. Oké, a mutagénnel még nem foglalkozunk, azzal majd később. Run, Roach. Hát hova lett a fejed? Na vigyük ugye, és akkor ott lóg a ló hátán a griff feje. Gyönyörűen megkerültük ezt az utat itt. Na vigyük vissza a fejet, aztán tudjuk meg a tábornoktól, hogy Jennifer ez hova ment. Peter Szartól. Magic. A place of power. Igen, de nem akarunk jönni ugye
Ezt az előbb megbeszéltük már szerintem Geralt. Néha ez a GPS olyan hülye helyeken visz át, itt legdurvább bokrokon másszunk át. Ugye ott a vár, ahova megyünk. Vigyázz! Na és akkor leadjuk a fejet. Kapunk egy kis infót. Meg pénzt. Ez a kettő, ami a legfontosabb ebben a világban, az információ és a pénz. Hopp! Te szóltál be? Hosszá jó. Ja, meg itt a gombleosztást meg kell szokni újra. Yes? Okay. Heard of the Fryhead Brigade? Sheath the sword now! Aha, jó, akkor az is olyan, mint a Skyrim, ezt elfelejtettem, hogy az őröket föl lehet baszni, aztán az meg nem jó. What the hell is this? Right. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. No, I didn't know. So, a fool. Damn it, you never learn. Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. Igen, ez a középkorban nem nagyon szaroztak. Szaragabonát? Korbács. Csúnyán nézték? Korbács. Pöttyös az inged? Korbács. What? Guess you've dropped your good uncle act. It was no act. I extended a hand to these people. They spat on it. Could it be because it held the sword that killed their loved ones? Tja, a moralist. And what would you do in my stead? Wouldn't ever be in your stead. Tell me why you've come. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Halt! We are not done. It's yours, this gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. Micsoda, az oda veszük a pénzt. Ehedégy, hogy nem. Ha egy éhező anyának, akit 8 gyereket nevel, attól talán nem fogjuk elkerni a pénzt, csak a felét. Majd van nem egy Nilfgaardi tábornak, azt fogunk majd jó fejekedni. Megcsináltuk ingyen. Ne. Tud úgy fekvőzni? Ráállunk a hája? Nem akarom fölbaszni az agyukat. Hisztisek ezek a Nilfgaardiak eléggé. Gyerekeszek. Na, a griff feje meg itt maradt. Na, menjünk vissza a kocsmába, mert Vezemért aztán majd vállunkon kell visszamenni Kármorembe. De föl lehet bosszantani egy katonát, hogy elütjük a lóval? Olyan gyönyörűen süt a nap, hogy kisüti a szememet. Nem lehet fölbosszantani, még elütni se. Beugrottunk a hölgyekhez is. És itt a legkisebb ösvényen kell átmennünk. Na, hol az a bizonyos kocsma? Vezemír vajon hány vodkát tolhatott be azóta, amíg mi itt leadtuk itt a dolgokat? Gondolom ezt az arannyal majd kifizetjük azt, amit ő elivott addig. Nem bántjuk amúgy Vezemírt, én szeretem nagyon. Itt igazából a vajákoknak az apja, úgyhogy... Mi
A puskát akarom, hogy kell. Ja, aha, nem lövöm le a macskát, nyugalom, csak jó, eredje. Ezt a hülye gombkiosztást. Na. Haladjunk. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. Who are they? Patriots. Drinking their 7th round for Temeria. Fists starting to itch. Don't see any Nilfgaardians. They'll find another foe. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. Ez nem tőlünk függ. Belénk kötnek, akkor belénk kötnek. What happened to the lilies? Took them down. Took them down? To hang a golden sun there now? I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that Nem igazán pass. úgy néz ki, mint hogy erre a nőre vágyna itt minden katona a városban. They hang my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Mondjuk a boltáért. Nem kell nekünk keresni a bajt, a baj állandóan megtalál minket, úgyhogy... Na, ennyi volt. Recognize this medallion? You know what it means. Back off. You all right? They say witches steal young'uns. That true? What the Emperor promise you freaks? A gyerekedet biztos nem visszük el. Like he did the elves once. Get out, all of you. We ain't going nowhere. Na, azt mondta Vesemir, maradjunk ki ebből, de hát... They won't back down now. De hamarabb emelte a kardját, mint mi. I can see that. Ne kocsmai verekedés level Witcher. Passzom ki velük egy ilyennel. Repkednek a kezek, a lábak, a fejek, minden. Másodpercek alatt elintézzük ezt a sok paraszt. Ezt rakjuk a lóra, ezt a fejet. Csak egy ilyen parasztfej, amilyen buffot tud adni. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone. Látod az arcát. And don't ever come back. A levágott fejre gondoltad? Az meg már össze is hányta magát, azt még takaríthatják is föl. És hát ugye mi vagyunk még mindig a leggonoszabbak a földön. Come on, let's go. That brawl, we didn't start it. Hello, Jan. Excuses, excuses. Orgona illat van. You've not changed a bit. Yen? How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's... good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not Mondja, covered miután in egy blood? unikornisan szexelnek. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine? Tehát ez így van rendjén, mi véresek vagyunk, meg mocskosak, Yennefernek még mindig orgona élete van. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses.
We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. De sokkal rövidebb név volt. As far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse? I didn't, though I could have. Must have been a damn good offer then. Kacérkodjunk egy kicsit, Graham. Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people. The sooner we set off, the sooner you'll find out. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Recently. Knowing you, it was probably filthy. Utas álmomban, hogy rákot engedtél a pöcsönkre a kádban. But then... Igen, ez nem állom. Ez de szar lehet, bazd meg, hogy húzol olyan 200 km/h, hogy miközben te arcon fekszel a földön. Jennifer, how big? We shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. Na, menjünk Emirhez. This bard's tale begins near White Orchard. With my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. Geraltnak soha nem volt szar dolga. 3D fürdetik. Te is megmosod a hátunkat? It must suffice. Think Emir cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the fogjuk kimondani ezt a nevet. De most leszögezzük. In that chair. Catherine,
Please shave the gentleman's sideburns to half an inch. Ne kötözködjünk, mert aztán itt nagy bajba kerülhetünk azért. Mint emiatt nem tudnánk azonnal ketté vágni bármelyik kardunkkal, de... Hogy aki nem olvasta a könyveket, illetve nem nézi a sorozatot, annak nem lőjük le itt a poénokat. Tilt your head back, please, and sit still. Ez nem olyan, mint a GTA, hogy megneveztjük a hajat, aztán nem tetszik, visszavágjuk. General, I am not certain this is the appropriate time. I can't think of a better time. Men turn honest when they feel a blade at their throat. Te vigyább ekkora peggét kapsz, hogy akad le. Itt a kettő. Commander of the Alba Division. Before they take you in to see the Emperor, Witcher, there's some information I need you to verify. It's a formality, but one that must be seen to. Sure. Paperwork's gotta be in order. So, Geralt of Rivia. Place of birth unknown. Parents unknown. Age unknown. All insignificant details. Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle. The fate of the defending commander, one Arian. We fought on opposing sides, true. Then we landed in the same dungeon. Arian escaped, set fire to the castle on his way out. So that is how the blade started. Our reports suggested the dragon was responsible. Moving on. You then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Vergen. My question is how? Leginkább lóhátod volt ez. I got out of Flotsam with Vernon Roach, commander of the Blue Stripes, and... A murderer of non-humans. We know this gentleman well, Witcher. You forge interesting alliances. Something tells me my most interesting is yet to come. Go on, next question, before my beard grows back in. We shall shave you again if it does. Very well. The infamous summit at Loch Muin. You were there, and once again meddled in the affairs of the mighty. Hát Triszt, ezt még ne áruljuk el nekik szerintem. Not the way I see it. I helped a friend rescue a child. Anais was not just any child. She was a pawn in a game you did not understand. And Roach did not rescue her at all. At most, you moved her from one edge of the board to the other, fanning the flames of conflict. Nilfgaard recently started a war, unprovoked. So do us both a favor and stop moralizing. The gentleman must sit still. I'm almost done. I'm afraid I might find that difficult. Because from what De jó lehet, érted, hogy borotválnak, mikor egy ilyen paraszt kérdezget minket. És közben a másik paraszt magyarán, hogy a gentleman tartsa fenn a fejét, amíg borotváljuk. I watched her get in the megascope, but ultimately freed her from the trap your man Letho of Gullet had set. Write that down. I want to be sure the paperwork's in order now. Well, national interest calls on one to forge difficult alliances at times. Alliances with witches included. A fodrászodnál lehetnél amúgy nagyobb szövetségben. Well, that alliance has been dissolved, irrevocably. I killed Letho in Loch Muin. So we heard. It's a good thing you did.
Saved our agents some messy and difficult work. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth on pain of imprisonment or death, etc., etc. Here and here. With these formalities seen to, I would ask the General to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the General's assistance. Shame. I might have given you some advice. So long, Geralt. Hát ahogy te öltözöl, inkább ne adjál nekünk tanácsokat. De nézzük, válasszuk ki a legnyájasabb ruhát, amitől elhányja magát mindenki, aki megláthat minket. Feels more like I'm being readied for a wedding. Were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, the gentleman will choose from these garments. Ezekből egyik se tetszik. Black, black, or black? We do not like garish colors in Nilfgaard. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Mi volt, én a komornyik ruháját kérem? Legyen ez. Gyönyörűek vagyunk, olyanok vagyunk, mint egy bohóc az udvarban. Ne, most ha megborotváltatok és fölöltöztetek ilyen gusztustalan pizsomába. Kicsit ennek az embernek ott a pacakja, nem, hogy ez a kötőhöz. Picit feszülne. Egyszer szeretném annyi akaratöröm legyen, mint ennek az öregnek a hasának a kötélnek. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. I'm not some boor. I know how to bow. Please, demonstrate. That, sir, is how you might bow to a whore on a street corner, not to the Emperor of Nilfgaard. Please watch. Hajolás közben megfejelek. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. Persze, ugye megcsókolom a saját talpamat. Höpp, mi volt? Van láb elől, jobb kéz a mákason. Lacking fluidity and grace, but we've learned to expect less of Nordlings. Jó, na a legfontosabb skillt megtanultuk, hogy kell hajolgatni az ilyen pöcsönszkik el mellett. Na gyere, te fogadjunk, hogy nem tudsz sprintelni. Ez tök jó lenne, hogy mindig kiírna ezt, hogy ki beszél. Ha lehet, hogy csak a főbb karaktereknél fogja kiírni majd. Csak akkor ti is tudjátok, hogy melyik karakternek mi a neve esetleg, hogyha így kimaradna. Ó, jó van, nem fogom bohócnak tűnni, mert mindenki bohóc. Grimi eb art kerze. Daifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. Bau. Meghajolunk. Azt mondtuk, hogy nem vagyunk tuskók, úgyhogy azért egy uralkodó előtt meghajolunk, bármennyire szeretjük őt. Vagy nem. Your Imperial Majesty. Arer eb the order. Rebellion namen, Vatkan favor. Na mondja, de miért mit szeretne? Didn't want to disappoint the Chamberlain.
We're friends. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. Ugye Emir Cirinek az édesapja. Ugye a sorozat most jutott el oda, hogy kiderült. How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why? Because she trusts you. She trusts me. De vidám a kis Ciri ott azon a kép. A legjobb portrét festették róla. Making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you more than you customarily receive for a contract. Considerably more. I need information, not motivation. Ciri leaves few tracks. She'll be hard to find. My corps of spies will help you. Count on them and my army, should the need arise. Na, legalább Nilfgaardot magunk mellett tudhatjuk. This audience is finished. Mererid! Take him to the sorceress. Na, és hát akkor ugye itt kaptuk meg a main szálat, hogy meg kell találjuk Cirit. És ugye erről fog szólni a játék java része, hogy nem lehetett volna egy ilyen páncélba bevonulni? Ez sokkal jobban néz ki, mint ez a udvari bolondruha. Na, add vissza a ruhámat, meg a két kardomat, aztán már itt se vagyok. Ők nekik miért nem kellett átöltözni? Hol lehet itt futni? What? Azt mondja, what? Nem tudom így hátra csapni a kezemet, mint a komornyik, ez elég menő. Trájjel nyitja az ajtókat. Vagy Jedi trükkel. Valószínűleg soha nem fog ez kiderülni. Akad mindenki így el. Mindenki ilyen karót nyelt. Na. Menjünk ilyennel beszélni. Azt hittem valami bőri. Jó, itt már nem látnak az emberek, itt már futhatunk. Geralt, that tunic, you look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Now do you understand why I'm at Emir's court? And seems we're in the same boat now. Ciri, she's really back? No chance he's mistaken? Look, that's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. Kis bortos Ciriből azért. Most meg se említsük, hogy Nilfgaarddal vagyunk. How about that? She's grown up. It's been years since you trained together at Kaer Morhen. A great deal has changed. You haven't. Not a bit. I missed those awkward compliments of yours. Kínos bókjaid, ezt mondja. But let's focus on Ciri, all right? Jó, persze, előbb a kislány, utána a szex. Emir said the Wild Hunt's after her. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me, but I thought I'd tricked them.
Well, guess you were wrong. Alig várom visszanőjön a szakállunk, azért Geralt azért ezzel a szakállal sokkal bosszóban néz ki, mint ugye azért ez az arc Witcher 1-2-ben volt. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt, before the Wild Hunt does. The Wild Hunt. Bele a mellékbeszélgetésekbe is azért, hát meg abból is infót tudunk szedni. Mert általában az Yennefertől megtudjuk azt, amit akarunk egyből. I know as much as you do. It must be about her blood, her gift. As for what the Hunt wishes to do with that gift, I prefer not to think about it, really. Ugye Cyrilla egy olyan jóslat, vagy olyan hatalommal bír, hogy vagy meg tudja menteni a világot a pusztulásról, vagy pont ő fogja elhozni ugye az egész világra a pusztulást. You should make that your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords, secret handshakes? None. Sorry to spoil your fun. Your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconfirmed reports, rumors, but there you will have the help of our mutual acquaintance. Triss Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do? I shall sail for Skellige. There was a magic explosion there recently, blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Troll. Hát akkor Jan az most lelép, elmegy Skelligére. Kicsit lelkézzünk még hát ha kapunk meg valamilyen búcsúcsókot, vagy többet. I didn't want to spoil things. I'd heard you and Triss made a great couple. Hát igen, ezért Geralt azért, ahogy már mondtam, ahány falu megfordult, annyi lányt összeszedett. That's your excuse? Let's drop it, all right? It's not what you think, or it helped me understand how much I love you. I don't wish to hear it. Any of it. Lehet, hogy nem kellett volna közben mégsem megkérdeznünk. Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. Clock's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to Velen, get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback as soon as I can get changed. Geraltól tudni, hogy utáll teleportálni. Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, Yen. Same to you. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me in one piece. Na, majd ezt eldöntjük, hogy találjuk meg Cirit, jó? Na, jó van, azért kaptunk egy buszit. Lesz ebből még több is. Na, hol van a komornyik? Rábökött itt valakire ilyen, hogy... Öp. Mennyivel egyszerűbb lenne, hogy portálon menni a Geraltnak, nem fordulnak ki bele a teleportálástól. Igen, nagykövet, erről beszélt ilyen. Yennefer suggested I ask you about current events, the war and so on. Azért nem árt, hogyha tisztában hogy így jelenleg a világ ez hogy el. If you will, let us approach the map. Kapunk egy kicsit részletesebb infót arról, hogy áll éppen a háború. Melyik területeken hogy fogunk, ugye? Milyen szövetségesekkel találkozunk. Végig kérdezzük ezeket, aztán megyünk tovább. I mean, apart from the fact that Nilfgaard's triumph is imminent. I assume this to be a private conversation. We've no witnesses, so let's dispense with the propaganda, even that shrouded in irony. Our offensive was going splendidly until winter came.
Edirn was in such disarray that we encountered no resistance. We had reached the Pontar before the first snows. Only a weakened Kedwen remained, and Radovid's Redania, which had ignored the rest of the North's pleas for help. We thought they'd sue for peace, perhaps even submit to vassalization. We waited for spring, certain of victory. Radovid? Submit? Yes, a vain hope, I agree. Radovid sent no peace envoys, nor did he advance on our positions. Instead, he trudged over the snow-bound Kestrel Mountains and attacked Kedwen, his ally. This attack took the Kedweni by surprise. They were still mourning the loss of their king. Rudderless and dejected, they laid down their arms after a few lost skirmishes and joined Radovid. And so by spring, instead of 2 weak enemies, we had only one powerful one. That admiration I hear in your voice? Radovid is our foe, but I cannot deny he is clever. He played us for fools, particularly dense ones at that. Returning to the war, this spring there was a massive battle in the marshes of Velen. Massive, yet indecisive. Both sides suffered enormous losses, unprecedented even. Radovid has retreated across the Pontar. He's safe for now, until reinforcements arrive from the south. Then Emperor Emir var Emrys will deal with him once and for all. Couldn't you just go home? Save everyone a lot of marching, not to mention a few human lives. I'm afraid the stakes are too high to fold now. We can only go all in. Remélem, a többi pont az nem lesz ilyen hosszú. How do things look in Velen? As bad as ever, perhaps worse. This land never flowed with milk and honey, and now it flows with blood. Armies have swept through it several times, trampling fields, looting granaries, burning villages. Famine grips the populace. So how's ruling that earthly paradise going for you? Not well, to be honest. Our forces are spread thin as it is, and Velen is chiefly swampy forests that are difficult to control. We've had several patrols never return to their camps. Thus, we've temporarily delegated authority in this region to a certain Nordling, a former low-ranking officer in the Temerian army, one Philip Strenger, better known by his nom de Bloody guerre, Baron. the Bloody Baron. I advise you well. Avoid him. Jó, pedig megyünk oda hozzá. Any news from Novigrad? Is the free city still free? Yes, although everyone knows this won't last. Radovid is in Oxenfurt, and the Emperor is here in Vizima, at Novigrad's doorstep, both. And both require coin and ships. Novigrad can provide these. Which is why the mood in the city is rather, well, on edge. Meaning? How do men deal with fear? They seek reassurance and scapegoats. The Church of the Eternal Fire understands this perfectly, and so it promises to improve the lives of its flock by pointing out the guilty. Who started the war? Who profits from it? Why, it's obvious. Mages, elves, dwarves, in a word, any and all deviants. I've been stationed in Novigrad for 13 years. First as a consul, then as ambassador. I've seen a great deal. Cruelty, cynicism, greed. But what is happening there now concerns me greatly. What's new in Skellige? Nothing. The islanders pride themselves on that, don't they? Doing everything according to tradition, as their forefathers did. And like their forefathers, they quarrel with each other, pillage, occasionally attack our transports. This is cumbersome. Skellige ez a Witcher játék Skellige has always been a footnote to history, and so it shall remain. Sound awfully confident. What if King Bran manages to unite the Jarls? Lead all the clans against your fleet?
King Bran is a feeble old man. From what I know, he barely remembers the names of his own vassals. Uniting all might prove difficult. Na jó van. Megköszönjük, ezt elhúzzunk. Thanks for your help. Think nothing of it. May the great sun light your path. Hát be fogja ragyogni, általában szemből. Véletlenül se lássuk az utat. Na. Menjünk a komornyikhoz. Csattintsuk fel a páncélunkat, meg a kardot. How might I serve the gentleman? A gentlemannek szüksége van a kardra. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. Nekünk jobb ez a véres, meg izzadságszagú páncél. As soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. So long. Na. Akkor megkaptuk ugye itt emiatt a main storyt. És akkor nincs más hátra, mint előre. Ezennel vissza mindent. És ezt a ruhát a büdös életbe többet nem fogjuk fölvenni, az is biztos. Akkor menjünk velembe. Ja, nem kicsi a mapp, ugye, tehát hogy ez csak a veleni tartomány itt. Ugye, amit be lehet járni, és akkor itt, ahogy láthattátok, van egy pár. Na, menjünk az akasztott emberfájához. Mégpedig úgy, hogy Geralt X. and Yennefer were reunited, but something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her, at the Emperor's command and Yennefer's behest. Azért, hogy így a fast travel-ek alatt azért ugye megy az idő. 5 nap alatt remélem már a borostánk visszanőtt. Vajon miért lehet az akasztott emberfája ennek a helynek a neve? Helyi látványosság. Ugye Vizimáról beszélt, vagy Velenről beszélt ugye, amikor a nagykövet, hogy ez leginkább egy ilyen mocsaros térség lesz. Elszórtan lesznek nilfgaardi erők. Itt vannak a kutyák. Már jönnek is. Nem baj, behúzzuk őket a városba, azt majd megeszik a parasztokat itt. Na menjünk egy újabb kocsmába. Némi informa, talán tudunk kártyázni egyet. Hosszú az a felvezetés, azért megy egy 2 és 4 órája azért a játék, és még mindig azért itt az alapoknál vagyunk, ugye itt a tutoriálnál. Most kaptuk meg az első nagy main missiont igazából így a Griff óta. Tehát még a Griff is azért bőven a tutoriál részét képezte, ugye. Na, akarok leállni itt most mindennel is harcolni, majd bőven fogunk itt szörnyeket ölni a mellékküldetések alatt. Úgyhogy haladjunk most a kocsmába. Egy jó kártyapartit azt nem fogunk kihagyni, hogyha van rá esélyünk.
Azt mondja, hogy kör, leszállás lóról. Hoppá. Dik a disznó. Na. Csattintsuk fel itt az összes side mission-t, aztán ezeket majd mondom majd is streamen, meg streamen kívül is fogom majd csinálgatni. Befele a csaposhoz. Nem tudom mi volt ez a varázscsattintés. Goes by Hendrik. What do you want with him? Want to talk to him. What about? Give me a bottle of something strong. Már a szakálunk jön vissza. You gotta go. I'll open the back way for you. Haven't finished my drink. Kifizettük azt a piát, ezt mi megisszuk. Innkeep, vodka. Vodka? Who's this? Amma ki. Azt te hogy nézel ki? A hajadat az állada hordod. Oi, grey boy. What's the point of having two swords? Az egyik a seggedbe, a másik a füledbe. Wonder if he keeps an extra prick in his trousers too. You fucking deaf. You fucking deaf. You are? Or do I need to loosen your tongue with me knife? How about I buy everybody around? Why would you? Got the coin for it. Simple as that. I don't drink with strangers. We share a round, won't be strangers anymore. Then we go our separate ways. And which way might yours be? On my way to Novigrad. City of whores and whoremongers. Így van. Na, isztok vagy nem isztok, gyerekek? Mi iszom? And mine. Azt, hogy ők mit csinálnak? Bottoms up. Jó van. If you want a rest, come with me. I've a bench you can use. I step in the hut, and there's the bumpkin with what looks like his son. That's on the pretty side, I think. Lehet így is intézni a katonákat. Meghívni őket egy körre, aztán... Thanks for not starting a row with those swine. I don't generally poke my nose in other people's business. Looking to stay the night? No. I'm looking for Hendrik. Man lives in Heatherton. Don't know where that is. Other side of the hill. Looked that away this morning, saw a strange glow. Imperials on the raid, perhaps. But who knows? Anything else you can tell me about Hendrik? Odd fellow. Arrived from who knows where and for no apparent reason. Shacked up with a widow whose husband was stabbed for a scrap of bread. Baron's men don't like strangers. Aye, he stays out of their way. Az a báró az jó figura lesz majd. Always manages to disappear. Thanks, Innkeep. Na, hát szerintem az első és talán utolsó kocsmai beszélgetésünk volt, ahol nem kellett kardot rántanunk. Ezek banditák, nem is katonák, azt hittem, ezek valami helyi paszkányok itt. Na, nem lehet kártyázni valakivel amúgy? Az igen. Szóval hogy becsukta az arcunkba az ajtót? Mindenhol banditák vannak. Az baj, ezekkel elkezdünk buzizni. Itt a sima mezei parasztok fogják csak meginni ennek a levét, úgyhogy... Bolondzsája! Az kell nekünk. Jó bolondzsája. Fölkapjuk az összeset. Verbéna. Gyerekeszek. Come on.
tudunk gyorsabban is menni, hát akkor menjünk. Hopp, itt valaki kártya. Hoppá. Jó, szerintem ezek nem fognak velünk játszani most már. Igen, még kicsit még így. Irányítás még mindig meg kell szoknunk. Az Isten itt vele. Nem. Ezt nem lehet ezt megváltoztatni? Fuck. Tegyük el ezt a lóbaszó kardot, mert megijed itt mindenki a környéken. Csapunk egy jobbost. Rákapcsolunk a lóra, mert azért ennyi időnk nincsen. Ez a kitapos... Jaj, itt van, jó. Air strange, like dropping into a deep cellar on a hot day, and the mist. Okay. Beszorítottak a kutyákok. Akkor csináljuk azt, hogy igni. Igni. Hát egy másik kard? Apa. Mindjárt megpusztulunk. Aha, jó, akkor rossz kard volt nálam. Nem értettem, hogy ez siva kutyák azért ennyire nem lehetnek baszók. Na. Tedd már le azt a fákját, fölnyomom a füledbe. Calm down. It's over. Aye, it's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. Jó, én azt hittem amúgy, hogy a szörnyelő karddal meg lehet vagdosni a siva állatokat is, de akkor ezek szerint nem. Furcsa is volt, hogy 3 Rottweilerbe ilyen kicsiket ütünk. Aye, he did. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir. If you'd have heard how a man can scream. How he can suffer. Tell me what happened here, step by step. They took him. Took them all. Nagyon-nagyon jó amúgy a magyar fordítás ebben a játékban, annyira szeretem, hogy összerakták azért ezt a rendes vidéki akcentusos leírásokat. Thought to myself, strange, the toads, I cannot hear them. Nem a kutya adott ki ilyen hangot. Meg van fagyva az a ló. I know not what happened there, save terror through and through. Hendrik screamed, then he begged. By the end, he could do naught but moan. Deuce.
Just wonderful. Baszon néznek ki még mindig ezek a páncélok, amúgy imádom. Weren't here long, the terrors. Yet the village froze like in the heart of winter. You in that hut when they rode off? No, and I'll not set foot there. Never. Farewell, and peace of mind to you. Gondolom azt a kunyhót majd le kell csekkolnunk. Csak kikapjuk a kutyákból itt a húsit meg a lootot. Hát életünk az nincsen kutya fagyjuk. Hát csak azt hiszem meditálni tudunk úgy, ugye, hogy meditálunk egy órát. Igen, és akkor ez visszatölti a HP-nkat, ugye, a villámfőzetet. Csak nem kell itt feleslegesen elverni a húsokat, meg a potikat, amiket az előbb tettünk. Na nézzük ezt a híres neves kunyhót. Tortured him. Nem picit. Maybe they missed something. Azonnal a csizma. Check his boots. Blood congealed. Key hidden in his boot. Hova Gotta fit a dugnál? keyhole. Somewhere nearby, hopefully. Erre a tányérra neki már nem lesz szüksége. Még nem tudom, hogy nekünk milyen szükségünk van egy tányérra, de elvisszük. There's a draft. Gotta be a space under this rubble. Guess I should do some cleaning. Ezek a létrekkel bajba lesz, hogy nem megy rá automatikusan, aztán azért ennél lesznek majd nagyobb létrek is. Na, a béres bárónak eltűnt a lánya. Gondolom, hogy egy sidequest lesz. Majd ha eljutunk oda. Hopp, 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 a loot. Ohoho. Left unlocked, on display, almost. Lost his mind, or... Kapcsolunk egy kis tüzet. Na, itt valamit kellene találnom. Aha. Titkos sajtó. De láttam meg a titkos sajtónál is valami fontosabb dolgot erre. Méghozzá a lootot. Összeszedünk mindent, amit tudunk, aztán majd eladjuk. Ja, itt. A ledger. Payment for a sack of grain. Amount due for a charcoal shipment. Hendrik was masquerading as a merchant. What's this? Notes among the ledger entries. Clever. Interesting headings. De jó címek ezek a részek, disznó összecsapási baszorkánnyal. Missing and wanted. Subject appeared in Skellige. Also sighted in Novigrad. Appearance unchanged. Ashen hair. Scar on her face. Oh, yeah. Avoids contact with others. Drunken swine. So-called baron hosted subject at his castle. Or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown. Talk to Baron at Crow's Perch. Clashed with a witch. Subject landed in swamp. Encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcopse. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri. Thus the torture. Igen, tehát ez a White-Hand ugye csak Cirit keresi, úgyhogy valószínűleg Hendriknek volt valami köze a lányhoz. Damn. Damn.
hát akkor menjünk ez a Bloody Baronhoz, ugye, amit mondtak, hogy kerüljük őt, amennyire tudjuk. Épp oda tart most az utunk. Nem lehet valakivel kártyázni? Tök buli lenne. Akarok kártyázni. Szar ez a falu. Gyerekeszeg? Nem gyerekeszeg. Rákapcsoltunk egy fokozattal. Szép ez a táj, de eleget fogjuk látni itt a fákat, meg a bokrokat még úgy, hogy menjünk. Tényleg a lónak is van pánikjelzés, hogyha megijedkezek, akkor, és nem nyugtatjuk le időben, akkor ugye le tud dobni a hátáról, aztán akkor ott vagyunk a szarnak a közepében. Nem 4 banditától fog megijedni, szerencsére keszeg. De ugyanúgy ugye a... Ez... Azzal jól tudom? Aha, az axival lehet ugye nyugtatni majd a lovat. Kicsit visszavesszük. Viszont lehetett kártyázni ember. Hopp, egy merchant. Általában itt a kereskedőkkel lehet kártyázni. Száraz túrót vagy almabort. Csak a kártya. Fölteszünk 10 koronát. Az embereknek ezt a fejét imádom amúgy, hogy... Vártsunk. Oké. Igen, és akkor itt vannak ugye a különböző frakciók, a vezetőlap. Ezeket fel lehet majd oldozgatni itt. Jó. Oké. És akkor itt vannak ugye, vannak olyan kártyák, akiket mindenhol lehet használni, leginkább a hőskártyákat. De hát nekünk most egyelőre ezzel a paklink van, úgyhogy kenjünk neki. Napocska az jó dolog, én mindig katapultokkal szoktam menni. A kémlapok is nagyon jók. Kata. Jó az a kémlap, de azért az 5 pont, az baszó. Na nézzük. Ezt lecseréljük, ez nagyon jó. Hát meg az igrint lecseréljük. Kaptunk még egy katát, nagyon jó. Igen, hogy a kémlapok olyanok, hogy ez hozzánk adja a pontot. Viszont ilyenkor, ha jól tudom, föl tud húzni bizonyos kártyákat. Hát kezdjük pakolni a parasztokat le. Elég egál. Ez a köd, az melyik? Az a középső mező? Távolsági, aha. Na. Ugyanazokat a lapokat pakolja, mint mi.
Dobjuk ezt. Lerakunk egy ilyet. Ugye ez majd adni fog pontokat az összes ostromlapnak. Tehát ha lepasszolja az ellenfél, de nem. Oké, a többi ostromlapot meg kellene hagynunk. Elég sok lapja van amúgy. De lerakjuk ezt ide. Megkapja most a kémet, cserébe kapunk 2 kártyát. Aha, le is passzolta, hogy rohadjon meg. És én most azt mondom neki, hogy benyomjuk a ködöt. Akkor az ő pontjai ezért jobb lenne. Hát ez nem így kellett volna. A vezérlapunk az mit tud? Ja, ugyanezt a ködlapot, aha. Szóval van 7 kártyája. De még a... Igen. Hát letesszük még ezt csak, hogy legyen egy picit több pontunk, hogy megnyerjük ezt a kört, ő ma úgyis lepasszolta. Még egy kört kell nyernünk, ugye még nyertünk, úgyhogy kapunk most még egy lapot. Nagyon jó, kaptunk egy ilyet. Hát és akkor ezt a kört el kellene húznunk, amennyire csak tudjuk. Te jó fej vagy, apám. Lekenjük a vezérlapot. Húzzunk-e még egy kört? Csak neki kell raknia még egyet. Aha. Ezt bevállaltad. Na jó, ezt leszkippeljük. Hát, még rádob még egy lapot, és akkor reggelve leszünk lapok terén. Igen. Szaros 1 ponttal. Na, és akkor jön a harmadik. Csak fölhúzott még egy kártyát, hogy szakadjon meg a mája. Nem félek attól, hogy az ostrom fegyvere, vagy az ostrom sorba behúzná ezt, igen, mert itt van a kis napos kártyánk, úgyhogy nagy meglepetés fogja érni a fejét. Rátesszük még ezt. Föl tudunk húzni még egy kártyát. Egy 6 pontosat, vagy egy olyat, ami minden plusz 1-et ad. Húzunk 2 lapot, jó? És ez csak 1 pontos, úgyhogy kijátsszuk ezt. Kap még 1 pontot a gép. Ja, ugyan azt hittem, hogy én fogok választani kártyát, bassza meg. Jó, nincs más hátra, pakoljuk. Ezt le is passzolta. Hát igazából akkor a napkártyát ezt el se kell játszanunk, mert már ugye 13-9-re állunk pontokba, úgyhogy már skippelünk, és akkor megnyertük a játékot. Victory! És akkor a 10 koronánk himlőlidérc kártya. Nagyon jó, a szörnypaklit fel akarom építeni. Várjál? Ja, hát a merchant, vagy ezt a talált tányért, ezt vedd már meg amúgy egy 2000 koronáért létsz. Nem kell az almaborod. Like to take a look. Ezt a Nilfgaardi ruhát szerintem eladhatjuk tök simán. Hát egy koronát is megér.
Eszünk kenyeret. Ezek lapok? Ó. Az összes Gwent lapot megvesszük az összes kereskedőtől. Hát meg akkor már a vizeket is töltsük föl, legyen még több. Jó van. Ez jó deal volt így. Farewell. Na, kaptunk egy csomó kártyát. Olyan paklink lesz, hogy Emirt is megkenjük vele. Komornyikával együtt. Így kell bemenni egy ajtón amúgy, nem úgy, ahogy a komornyik mutatta. Halt! Baron home? Depends who's asking. A witcher. Want to talk to him? Yeah. And I want to plow the lovely Queen Cyril. Hát ezzel a fejjel annak örül, hogy egy disznót megküzdöm. Ó, ezek azok a katonák, akiket meghívtunk egy PR-on. Na ezt mondtam, igen, hogy ilyen szinten vannak ugye itt a történetek, hogy azoktól nem verekedtünk, meg semmilyen nem szóltunk be, meghívtuk egy körre, úgyhogy most lehet, hogy és jó fejek lesznek ők is, és beengednek. Így van. Na, malacfejű Lodrin, engedjél be. Open the gate. Sergeants! Ardle! Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances. That clear? What do you think? Őrmester. Guard called you a sergeant. Fölveszek a mellé, küldik a szint is. Ó, itt is van egy merchant. Úgyhogy itt az őrmesternek várnia kell, amíg mi kártyázunk még egyet. Lehetettük, mint a soha nem lett volna itt. Mindjárt őrmester. Fancy a gander at our little stockpile. We've gathered ourselves quite the collection. What? Jó. Csak a Gwent. 10 korona minden játékért. Wouldn't mind a few rounds of Gwent. Ne kenjünk bele. Ostromokból egész jó vagyunk, hogy van 2 bónuszkártyánk. Láttam melyik került be, de szerintem az a kém. Vagy volt még egyszer a köd, az a távolsági. Csak itt rámegyünk mi az első sorra. Ezt jobb beszopatjuk majd a katapultjaival. Szeretem, hogy ugyanazokat a kártyákat pakolja le a gép, mint én. Megtoljuk a pontokat, hogy megijedjen. Hát, vállaljuk be most ezt így. Remélem ezt leszkippeli. Nem, még nem. Bedobjuk ezt, hogy... Ó, bazd meg, én azt... Ja, az az ostromsor, jó, akkor azt elnéztük. Ezt most leszkippeltél, hagyjon meg. Ez a közelharci egységek. Hát akkor ezt ne nyomjuk el szerintem. Szóval elbasztam ezt a kört. Jó, ezt leszkippelem. És még
több lapunk van, ő most föl fog egyet húzni. De akkor is 7/6 lesz. Azt lepasszolt, akkor azt passzoljuk mi is. És imádkozunk, hogy nem lesznek neki is csak katapultjai. Nem fogja lenullázni őket. Ott a napocskánk, nagyon jó. Na. Akkor egy kata. Hú, az egy baszó katapult, a 8 pontos, ez kell nekem is. Még egy katapult. Jó, az nem számít. Még egy katapult. Nem baj, higgye csak azt, hogy majd jó kibaszik velünk. Rátesszük még a bónuszt. Pakolja csak a parasztokat, mert ugye ez majd azt fogja nullázni. Csak ezt majd úgy kellene, hogy még egy bónusz. Bedobjuk a napocskát. Megnézzük, hogy hogy állunk pontokba. Ohó, gyönyörű. Még egy kardosat. Nagyon szép. Nagyon jó. Most azt mondom ennek a fasznyakúnak, hogy lefagyasztjuk az első sort. Hát ez babám. Ezt nem nyerhetted meg. De hogyha meg is nyeri, 2 karddal állunk az arcába bele, úgyhogy... Nice. Nem kell a gúnárod. Van-e kártyád, azt mondjuk? Ahol de van. Ez mi? Ja, kis rúna. Ó, itt van baszóbb számszerű, de hát annyira nem fogjuk azt használni, hogy ez a plusz 1 pont jó legyen. Azonnal, azonnal, azonnal. Ja, van 327 aranyunk, akkor hagyma. Na jó van. Megvertük őt, és megvettük a lapjait. Ezt a legelején vasszos ott volt még ugye egy fogadós, akivel nem csak kártyáztam, de nem néztem meg az áruját, úgyhogy majd oda vissza kell mennünk. Nem most, azért most nem fogok fast travelelni ezért. Ó, tényleg. Itt van ilyen, és akkor, aha. Igen, mert itt nincsen ugye elhasználódás az eszközökön, viszont meg lehet erősíteni őket bizonyos ideig. Ott elkezd visszaszámolni. Az őrmester mehetne egy fokkal gyorsabban. Nem hiszem, hogy ennyi időnk lenne. Bloody Baron. Attended a few, me and my Annie. How we danced, how we twirled. Ooh! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hey! Enough. I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly. Won't you stay for tea? No. Besides, you've another guest. Look at that. Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is. Rumors rarely find confirmation in reality, especially the ones about foreigners. Right you are. I'm
I know who you are. Believe I also know why you've come. We'll talk inside. Make yourself at home. Hey, where'd I put the bloody vodka? Ah, there it is. Ezt akartam pont mondani, valószínűleg ebbe a teába is több vodka lesz amúgy, mint cukor. Ígyunk. Why not? Ha! A man after my own heart. With Foltest dead and Natalis whereabouts unknown. Bloody hell. Who's a loyal Temerian to drink to these days? Himself and his company? Good enough. To the matter at hand, I'm Philip Strenger, though the blobtits round here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. The Bloody Baron. The Butcher of Blaviken. I said already, I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen? Didn't come here to talk about the scenery. You're wrong to avoid the topic. You've just arrived, plain to see. And the local swamps and bogs, they're interesting to say the least. Someone loses their way round here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. Get to the point already. Ciri, that's why you've come, isn't it? So she was here. She showed up some time ago. Exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Later I learned she'd come from Cirinek valószínűleg nem orgona élete volt és egres. Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. Igen, Cirivel azért korlátozottan lehet majd játszani, ugye? De hát, majd mindjárt meglátjátok, hogy ez Ciri az ennyivel egy baszóbb ember, mint Geralt amúgy skillekben. Na jó van. Nem is tudunk védekezni? Szerintem nem is kell védekezni. Nyisszantja a farkasokat, mint kötelező lenne. Ó, igen, és tényleg ez Ciri, az ugye nem dodge-ol, ő teleportál. Cirinek majd nagyon állatbaszó skilljai lesznek majd. Szerintem leugrik. Hello there. Are you lost? General Kenobi. I guess. Are you? Yes. Ez nem egy 4 éves gyereknek fogjuk itt majd villogtatni a félót. You know which way to go? Not quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. What happened to you? This? It's nothing. Why don't you tell me where you live? Ne ijesszük meg, hogy került ide, aztán be fog fosni a gyerek, hogy eltévedt még jobban.
Hazakísérjük. Not a bad idea. Come, I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. No kings among wolves. These have one. And you've seen him? Yes. I mean, no. From behind a tree. He was huge, with giant eyes and great fangs, and he was Gusztustalanul félelmetes volt. Nem baj, majd megvédjük. Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up. Igen, azért Cirinek nem a farkasok királyától kell leginkább tartani, hanem az égből jövő vadfalkától. Ahhoz képest ez a farkas király, ez... Mindjárt jövünk apró lány, csak... Jó, menjünk is inkább. Rá emlékszem, hogy Cirivel megéri egyáltalán lootolni. Miért nem tudunk? Az igen. Tolcs közben harapott meg a farkas. Ugye nem jelzi semmi, mikor ugranak ezek a szarok. 5 farkas 8 irányból ugrik ránk, úgyhogy gyönyörű volt babám. Ez a legjobb dodge, amikor nem a támadás kerül ki, hanem beleugrunk arccal egy támadásba. Na, melyik volt a király? You can come out now. Massacred by something with immense claws. Valószínű ezt a lovat nem ezek a farkasok szedték így szét. Gyere, Gretka! Look! There's something there. Ezt úgy hívják, hogy megtépázott hulla. Don't come any closer. But... No buts, stay here. I must see something. Picka úgy támaszkodott a csónakon amúgy az erdő között, hogy leszakadt a keze. Bloodshot, but still moist. He died recently. Lips parted and bloated. Ez de jó lehetett. Immense pain before death. Hát az biztos, hogy még nem biztos, hogy csak a nyelve fájt a legjobban neki, mert tekintve az egyik lába egy fél méterre van a testétől, vagy az egyik keze is. Illetve, ja, nincs is lába. Something tore his leg off. No, gnawed it off. Ew, that's horrible! Yes, stay there and look away. Pisilnie kell úgy ugrál. Marrow's missing. Interesting. Még megnézzük a pocakját. His liver's gone. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tied? The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf. What happened to him? He had a fall. Leesett, azt mondja, bazd meg, hát 3 részre van szakadva az ember, az egyik lába itt van a másik ott, leesett. Jó, hát a kisgyereknek most hogy magyarázod egy időt, hogy szörnyet darabokra tépte? You mean like we make from rapeseed? No, a far more special oil. Of dog tallow, wolf's bane, fool's parsley, and wolf's liver. The Wolf King will feel jó bolondzsája az itt mindenre jó a játékban, úgy tűnik. You're smart. How do you know these things? Did your father teach you? Not my father. My uncle. Uncle Vesemir.
Vesemir bácsi azért sok mindent tanított, kivel amikor elaludt a saját óráján. Na, sisakvirág, a legfontosabb. Ez mi? Fagyengy. Itt jönnek a farkasok. Hallom, majd üvöltöznek. Miért nem tudom mi védekezni amúgy? Ezt valaki mondja már rá. Wow. Ez is van. Kurványán, na jó, ezt szedjük szét, mert ez ütötte ránk eddig legtöbbet. Ne fussál le, bazd meg, ne fussál le, gyere ide! Hoppa, dodge! Aha, a másodikkal nem sikerült annyira. Összezavarjuk ezt a farkast, de biztos nem próbált meg olyat enni, aki teleportál. Hát meg én milyen dühös vagyok, babám. El se tudod képzelni. Na, azt mondja, hogy kell sisakvirág, meg kell balonzsája. All right, I have everything. Now for a spot where I can build a fire, brew the oil in peace. What you doing? Greasing my blade. There. We'll see just how effective Uncle Vesemir's formulae are. Na hol vagy, farkas király? Aha, ilyenkor meg ugrik és nem tud dodge-olni. Na, Gretka, azért ennyire nem érünk rá, úgyhogy haladjunk, jó? Ezt még kövessük és mögöttünk jön amúgy. Fagyöngyöt szedünk, mert abból sosincs elég. Na, Gretka, haladjál, jó? Mert megböklek a kardon, majd menjünk. Teleporttal fog beledodge-olni a seggedbe, nem haladunk. Ott pont egy ilyen barlangnak néz ki, ahol be akarunk jönni amúgy egy 4 éves gyerekkel. Na majd most. What? The Wolf King, now do you believe me? I do. Hide! Gretka, ez mit táncoltott a háttérben? Gyönyörű volt a dodge. Jó, a több Vesemirnek azért bejön a receptje. Hoppá. Láttad, ez kislány? Ez a farkas is úgy elesett, hogy a fülén kifolyta bele. Ahogy fodrással láttál még nagyon édesanyádon kívül. Hú, ezek a tipik Billy fejű haják, ez zseniálisak amúgy. You're lucky we came this way. Found someone far less fortunate in the forest. Must be. We was returning from Midcopse when the brute attacked. I managed to Gyarán úgy el akart futni, hogy csak a lába ment. The little one. No details. You have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down.
Very well. Lead us to your lord. Gyerek előtt Farkas királynak kell hívni. Gretka az úgy nyomja a kenyeret az almával, hogy hónapja nem evett volna. Ez a Ciri is azért bedöntötte ezt az üvegbort. Neki eszik gyorsabban. Just who do you think you brought me, man? That's not me daughter. And the little one? Neither, damn it! I think I'd know my own child. Well, might not be Te pedig be a kaját, hogy nem a lánya vagyunk. That's downright striking. So, any chance for that reward? Láttam a te lányod, de hasonlít rá. Get out before I set my hounds on you. Sziriek nagyon tömik magukat. Ugye az asztalt is betolják. So, stew any good? Leves nincs is az asztalon, kenyér van. Ja, de. Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten, and you could do with some sleep. Gretka in the nook behind the hearth. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you. Shh. Eat now. We'll speak once you've rested. Jó véres kesztyűvel turkálni a gulyáslevesben, hogy én is úgy szoktam itthon enni. So I ordered my men to watch her and left her to rest. And? A topic for another time. The little girl who showed up here with Ciri. What happened to her? Gretka. She's safe and sound. Helps out in the kitchen. Azonnal befogta az 5 éves gyereket a konyhában. Parents what they decided. So I decided not to send the lass home. She's fed here. A roof over a warm corner she calls her own. She wants for nothing. What happened to Ciri? I've told you already. A topic for another time. Take it you won't give me this information for free. Sharp you are. I regret your loss. Commiserate. But you see, it so happens my wife and daughter are missing as well. Lehet, csak a te feleséged meg a lányod nem egy olyan erő varázsló, aki a világ végét hozzá. Find my loved ones, and I shall tell you about the girl you seek. All I know. Menjünk bele. Fine, I'll help you. I'll find your family. Úgyis tudja, hogy ismer minket és átbasz minket, akkor úgyis tudja, az egyik kard a lábába megy, a másik az orrába. Guard! This man's under my protection. No one's to bother him in any way. Don't stare, I've not grown horns. Treat it as a token of my good faith. When did you see them last? They vanished after the new moon, as if whisked away by shadows. What do you mean, vanished? Precisely that. I awoke one morn to find them gone. Can't start searching till I know what they look like. Tamara, my daughter, turned 19 in the spring. Slender lass, about yay tall, comes up to my shoulders. Beautiful eyes, green like her mother's. My wife, Anna, has 2 winters behind her, though she'd never admit it. Dark hair, thick as tar, leaves it tied up in a bun. You try to search for them? Sent men out right away. They're not suited to it. It's one thing to rip up floorboards in search of a peasant's last sack of grain. Finding a living person, they just don't know how. Besides, Velen's naught but swamps and marshy woodland. Plenty of hard to find nooks if you're looking ezt to ugye hide megtudtuk someone. ugye itt az előző beszélgetésben, hogy azért itt velembe lényegében csak mocsarak vannak. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pour through their belongings. Want me to find them? Nehéz lesz megtalálni. 2 eltűnt embert a mocsárban. Then let me work. Fine.
I shall go with you. The doors are locked. Szerinted mit csinálunk? A feleséget, tangáját húzzuk a fejünkre, vagy mi van? Nyisd az ajtókat szerintem. When she was a babe, my daughter loved animals. Saw a deer trophy on a wall once. Do you know what she asked? Haven't got a clue. Papa, is that deer's wife on the other side of the wall? You see it there? Oh, what's a trophy? I pity any bastard who's hurt her. I'll flay him alive. Here it is. Damn it! Jammed again. Miért kopog? Bedchamber. Tamara's room is there. Megkutassuk át a szobát. Wall's a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. Valószínűleg a felesége már így is úgy is meghalt, úgyhogy... Look happy enough. Na, legalább van róla képünk. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side. Mangled bit of candlestick. Someone smashed it against the wall and broke clear into the wardrobe. Getting interesting. Might be more traces of fighting. Gotta look around. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. Jó, hát itt a kereskedőnél kapuban annyi mindent eladunk. Összes bent kártyát megvesszük egyből. Na mi van még itt? Valami világított pirosan, csak... Yes. Deep nicks. Hit with a heavy object. Rest of the candlestick, and wine stains. Somebody smashed a bottle. From Toussaint. Yeah, Herveloose. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. Okay. Mindjárt megyünk a nyom után, csak még ezt a keményített bőrt itt kiszedjük. Melyik köpött ide? Szotyizik a báró, vagy mi van itt? Damn, trail breaks off. Egy talizmán a földön. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman, protective. Question is, against what? Won't find much else here. Jó van, menjünk még vissza, ugye még itt a lány szobáját még átnézzük. A báró őre. Na, azt itt mi van? Incense. Azonnal. And an old key. Wonder what it unlocks. Azonnal. Ez a báró nem is tudja amúgy, hogy mire vállalkozott. And something else. A család összes gyűrűjét bebúrjuk most. Nincsen már semmi? Ó, itt van még a lútos láda. Viccük a babát meg a cukorkát is. Majd jó lesz valakinek. Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. De gyerekszobában azért így a voodoo baba az nem éppen a legjobb dolog. Csak legalábbis én a szüleimtől legót kaptam gyerekként. Ezt a báró meglátna, hogy mi mit művelünk itt. Ez kijövárja. Hiszem, hogy kijövünk, ez megint köpni fog?
Végtelenített paraszt ez az ember. Hallgassátok. Most nem. One fucked up face. Jó, hát itt még annyira ott van. Bring out the gimp. Think the gimp's sleeping. Törött gerepje. Azzal fogunk végigmenni az összes szörnyen. Alkimista por, na az jó. Azaz. Jó, hát ezek majd fedezik majd itt a pakli vásárlásunkat. Fölveszünk mindent, aztán majd nekiülünk itt craftolgatni, meg ilyenek, addig meg... Ha meg ilyen haszontalan dolgok, akkor meg majd eladjuk őket. Ne jön, megtelt a loot? Nem. Hoppá. A törzspiritus, azt hiszem ez ilyen poti. Még nem is úgy néz ki, mint olyan nagyon sok érdekes dolog lenne ott bent, úgyhogy ellenben itt. Gerett, szálljál le a zsákról, légy szíves, köszönöm. Oké. Te vagy ilyen büdös, ja nem? Ez tökre úgy nézett, mint hogyha ez a szakcsík, ez a bőrből jött volna ki. The more I drink, the clearer I think. The clearer I think. The clearer I think. Laza ez a báró, lényegében ez az őr, ez alszik, a másik be van baszva. A megbízható emberek védik ezt a várat amúgy. Jó, lehet nem kellett volna ennyi vizet vennünk amúgy a Mercsitől. Vajazókés, te. Ó, mennyi alkimista por van itt? Alkatest az is jól jön. Hát biztos nem a gyerek rajzolta fel a falra. Mit mondod? An altar. So, the eternal fires made it to Velen. Okay. Báróra van egy jó, meg egy rossz hírem. Nem igazából két rossz hírem van. Az egyik, hogy a feleséged az titokban a pincébe szellemeket idézett. A másik rossz hír, hogy semmi más nem maradt a pincében. De lehet itt is sprintelni, jó van. Visszafogott abban, de lehet. Az igen. Ja, még egyet följebb. Persze nem volt ismerős a folyosó. Done poking around? Hát akkor kérdezzük meg itt, mi történt ebben a kis lakásban. What could possibly be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you balmy? I made it for her. She was 4, perhaps 5 winters old. We were in Vizima on market day, and she saw the sorceress, Triss Merigold. Insisted she must have a doll just like her. Couldn't afford a thing of that sort, so I made the doll with my own hands. This is Triss. No offense, but, not great with your hands, are you? Why don't you take some wooden rags, see what image of a grown woman you can come up with?
Found signs of a fight in the room. Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know nothing about this. That night, I was drunk. Don't remember a thing. They were gone by the time I awoke. Lehet, hogy elfogyt a vodkaszt, adatta a családot még egy üvegért. Maybe one of your men heard something? 3 times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything. Nothing, not a one of them. Pedig azért nem kis buli volt ott a hálóba. Úgyhogy akkor valamelyik kör vagy hazudik, vagy a váró titkol el valamit. One of the lads must be. Lushes, one and all. Igen, ezt már észrevettük. Oh, damn it. I might have spilled it. I told you I was good and marinated Be that voltam night. állva azon az éjjelen. Was it matter? Stench of wine in plenty of corner around the castle. Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella. Oh, Cooper's near Blackbow. And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the Pella, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. A többit ma megkérdeztük, úgyhogy menjünk akkor. He's a hard man to talk to. Rumor has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty. Now they say he sees ghosts and plows his goat. Szellemeket lát és kecskével hál. Ilyen szakmát szeretnék én is. Na. Most, hogy elmondtuk a bárónak, hogy vagy valaki mocskosú megerőszakolta a feleségét egy gyertyatartóval, vagy eltitkol valamit. Arrébb tett dagadt diszk. Ez nem az, hogy részegek a katonákat, és horra hányják el magukat. Ez fölkelt már? Nem csak a fülét vakarta. Van valahol még egy láda amúgy, amit szedje följebb van. Ott a helyi pontjantós. Ezt melyik mondta? Még egyszer beszól nekünk a hajunkra, vagy bármire. Mind a 2 kardot le fogja nyelni tövig. Oké, ezt már tudjuk. Azzal a kis kováccsal még beszélgetünk itt. Nem véletlen van olyan kis kováccsal. No offense. Ó, van kártyád. Csináld magad könyv, de jó. Na várjunk csak. Csak ha ma úgyis itt vagyunk. Ja, jó, azoknak nem lehet ezt eladni. Azt hiszem ennek jó lapjai vannak, úgyhogy megnézzük. Ja, nem állítottam át a tétet, mindegy. Jó, itt az álca. Nem emlékszem mit tud, de ez jó lap volt. Jaj, tényleg. Ó, ezt azonnal be a pakliba. Állok ezt a fickót is. Kenjük bele. Biztos nem cseréljük le, az egyik kötet lecseréljük. Jó, abból van egy párunk. Kata. Na várj, nekem közelharciaim vannak, úgyhogy... A vezérlapon mit tud, azt nem tudom, szerintem ugyanezt fogja tudni. Úgyhogy ezt lecseréljük. De jobb azon, hogy kaptunk helyett egy ilyen havasszart. Ne. Kenjük bele a könyörtelen 5 pontot.
köd megy a távolságra, jó. Akkor pakoljuk fel az első sort. Kap egy olyan duplázót, hogy be fog szarni tőle. Fú, de nagy csírás lesz itt, hogy lefogom azt a sortot mindjárt rektelni. Ha skippelném barátom azt a kört, és nem. Ó, de mocskos szar. Tudod mit? Akkor tőle megkapsz egy olyan ködöt. Így. Jó, ezeket az idézőlapokat de utálom. Csak azért, hogy pakoljunk le még egy kártyát. De úgyis egy pont, úgyhogy ennek mindegy. Igazán leszkippelhetné amúgy már ezt a kört. Ez csak sajátból. Ezt felveszem. Vagy pazarolja csak el a lapjait. Van még mindig 3 lapja. De leszkippeljük. Taktikai skip. Ugye akkor ő is skippelni fog, mert megnyeri ezt a kört, és csak nem olyan hülye, hogy még rátesz lapot. Szóval 3 lapja maradt. Úgyhogy most jövünk, az könyörtelenül bevágjuk neki. Ez ugye ez a pont a közelharcra megy, ami nagyon jó, úgyhogy letesszük ezt az íjást. Jó lenne leszkippelni egyből a kört, nagyon jó. Bekenjük oda. Nagyon jó. És nem hiszem, hogy ezzel a 2 lappal, ami nála van, meg fogja ütni ezt a 3+1-et, ami nálam lesz. Na mit tudsz, babám? Jó sok pontú lapjai vannak ennek a szemétnek, de hát ennyi papírja úgyse lesz. Ezzel nem számoltunk, de nem baj, már csak darabszámra is meg leszünk. Hát már utolsó kör, úgyhogy dobjuk le szerintem mindent. Aha. Utolsó körben minden lapunkban meg kell gyalázni a gépet amúgy. Wunderbar. Nagyon jó. Akkor lehet, ez nem volt erős, csak jó lapot ad. Elrohadt mangolnál. Ezeket a hirdetéseket nem vettük itt fel? Az meg annyi mellé küldünk lesz, hogy szerintem... Igen, a Gwennek lesz majd amúgy egy külön mellékküldetés, hogy el lehet menni majd az egyik nagyvárosba egy ilyen hatalmas ilyen Gwen bajnokságra. Ezt szeretném majd egyszer megcsinálni. Egyszer beléptem, de hát akkor még nem voltak igazán nagyon jó lapjaim, és a második körben úgy szétvertek minket, hogy... meg a tombolókkal is jó. Meg ilyen boxharcokat kell majd levitatnunk. Na jó van, akkor ez megvan. Menjünk a sámához. Keszegetve befütyülöm. Igen, vannak olyan helyek, ahol nem is tudsz spannolni. De ide már jobban. Go. Na menjünk. Megnézzük még ezt a sámán a sztorit, aztán akkor szerintem már akkor így belakostoltunk ebbe. Azt mondja az időjárás jelentésünk, hogy derült az ég. Hát... fogjuk rá.
Nálam a derült az más jelent, mint ezeket a geci nagy viharfelhőket, de ő mondja, akkor ezt ő mondja. Hopp, kereskedő. Bocsi srácok, én ezt leszögeztem előre, hogy ez egy ilyen játék lesz. Itt akinél van lap és lehet nyerni. Hard to say. Seen a lot of the world and plan to see more. As have I, as do I. Take a peek if you don't Na vele játszani nem lehet, de hát vannak lapjai. Sehol semmi. Csak. Take a peek if you don't mind. Ezt lehet, hogy el kéne adni ezt a sok szart, amit felvettünk a bárótól. Azt nem. Ezüst nadrág. Törött kerebjét is megvesz, a legjobb ember tintatartó. Itt a babát meg hagyjuk meg, a pipát meg hagyjuk meg. Oké. Bandolóra vajkés. Szerettem volna pedig ezzel a vajkéssel úgy végigharcolni a játékot. Oké. Ezeket a leveleket lehet el kellene inkább olvasni, mert véletlen eladnánk valamelyiket. Na jó. Mert sok minden nem volt. Ez biztos. De míg ez a szemüveg van rajta, addig viszont nem akarok veled beszélgetni. Itt van egy kovács, pedig az... Ja, ez csak a... A 100 méter, ezt már gyalog megtesszük itt éjszaka az erdőbe. Itt a vidám kedve van valakinek. Halló! Buying or just perusing? Ezt jó napot ki fog köszönni? Megnézzük, hogy van-e lapja, aztán jó, be is vetjük ellene, amint. Megvesszük. Jó. Még egy jó kártya. Jó Gwent, az mindig jó. Hát ennél többet nem is tudnánk hozzátenni a paklinkhoz, azt mondja. Azt biztos meghagyjuk. Hát... Jó, ebből megint megvan a kis párosunk. Akkor lehet, hogy ezt lecseréljük. Ez a kémlap az még jó jöhet. Ez a legjobb, amikor lecserélek egy ilyet, mert csak egy van belőle, és kapok egy ugyanolyat. Na, erre kaptam még egy ilyen napos időt. Nem baj. Belekenjük. Ez a kör itt az első soron az eléggé el fog menni. Hát pedig le is skippelhette volna amúgy. De hát most van egy olyan opciónk, hogy lerakhatom még ezt a két ijeszt, hogy annyi pontunk legyen, hogy meggajvuljon benne a gép. 13 pont van, az még annyira nem sok. Lehet, hogy bejátszom ezt most. Kapjon még az 5 pontot, viszont ugye mi kapunk akkor 2 kártyát, így van. Ez az ostromlapokat gyengíti, ami amúgy nem egy szar dolog.
Kenjük bele még itt pontokra. Még most nincs annyira sok ostromlapunk sajnos. Tehát lehet, hogy meg kellene hagynunk. Viszont ezt én lerakom. Nem. Előbb ezt rakom le, mert nekünk ugye itt a távolsági ez több pontot fog adni, mint neki. Akár le is skippelhetni a gép, de nem akarja. Na, ezt bevágjuk ide, akkor az 2 ponttal leesik. Ez elég egy reményvesztett lap volt így. Menjen neki. Ezt most már úgyis le fogja skippelni, a 2 kártya úgyse tudja megváltani a világot. És nem. Na mindegy, ezt cserében mi fogjuk skippelni. 14 pontot nem hiszem, hogy 3 labból össze fog itt kukázni. Nagyon jó. Csak megcsinálja? Már akkor meg nem marad lapja, ugye? Aha. Ahú. Kipakol mindent, amit csak tud. Hát de ezt, babám. Úgy hívják, hogy szopó. Legjobb lap. Na jó van, hát akkor kenjük meg itt a gépet. Ami belefér. Ezből a kémlapokból az a jó, ami ilyen 0 pontos, és akkor 2 kártyát ugye kapunk. Pff, gyerekek. Azonnal mindent bedömlünk. A legjobb zárólap a napsütés. Szerintem lepasszolhatjuk. Nagyon jó. De nem is ide kellett jönni? Tökre azt hittem, hogy ebből a házba kell jönni. De nem baj, kaptunk egy lapot. Kicsit lopkodtunk is tőle. Hát inkább kijövök itt az útra, amúgy mert fokkal biztonságosabbnak érzem. Nem sokkal, csak egy fokkal. Itt van 6 darab katona. Zaklatják éppen. Wanna talk to the Peller? Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. Ezek a báró emberé? Nem néztem, hogy mi volt rájuk írva. To give him what he deserves. And that is? He done conjured auguries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Told Edric to eat rowan berries. Lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse. De ez a faszi szerintem mindent meg a tányérrel együtt, úgyhogy... Just so happens I need the Peller alive. So if you agree to leave him alone, for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Well, all in all... Yes or no? Fine. Let's hear it. A tea of mullein leaves for his belly, and cover his boils with mallow. A few days and he'll be good as new. Noted. But if it don't work, we'll be back. Na gyere. Move out, boys. Bármikor visszavárjuk őket. Az a baj, igen, hogy ezek a váró emberi, azért nem akartam őket levágni, mert... Ne kapogjunk. Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man. Nay, a wolf. Grey, though not old. 'Tis he the Peller Ja, ez a awaits. csirkelábas öreg. Lógnak a nyakában rothadó csirkelábak. You were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf.
And thus he comes. Omens never lie. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna, to protect her. You make the amulet? Aye, sure 'twas the Pella. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh, the besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? It is not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Pella could do. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay. Pella don't know. But the spirits could know. The Pella will augur, the spirits ask. Spirits? Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than princess for finding things. Princess? Az egész játék legszebb hercegnője lesz itt. Princess, my goat! She's fled. Hogy lehet egy kecskét hercegnőnek, mondjuk ezeknél az embereknél ez annyira hétköznapi, hogy... Without the goat, impossible. No goat, won't work. De meg egy akkora ajtón amúgy kijöhetett, igen. Will you help me if I bring the goat back? Princess, where have you got to, girl? Fine, I'll get your goat. The bell, the little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries too. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye out for them. Itt a mocsárba valószínű, igen. Hopp, kecske nyomok. This way, I think. Így is lehet csengetgetni? Oh. Aha. Hello. Kicsi kecske, gyere ide. Hopp, a farkas. Hopp, a farkas hok. Na várjunk, itt gyorsan, igen, az Ignire átnyomunk. Berizgetjük le a farkasokat. Hát, a dodge-ot nagyon be kéne gyakorolni ebben a játékban, mert az ilyen farkasok is meg tudnak szívetni. Nyers hús az jó. A farkas húsleves fogunk itt gyerekek főzni délutánra. Kicsi kecske. Kicsi kecske, gyere ide. There you are. Come on, let's go see the Peller. Szerintem az a legjobb, hogy csengetünk neki folyamatosan. Come on, take you back to the Peller. Misses you something awful. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Come on, damn it.
helped you go? Hercegnő. Ó, bazd meg. De úgy emlékeztem, hogy itt van egy macilaci. Hoppá. Nem kicsi ez a medve, de legalább jó nagy. Jó Isten, ugye meghalunk amúgy. Dead. Megevett a medve. Na hát az első halálunk is megvolt így 4 órán belül. Elég gászia vadállatok öltek meg, de hát... Láttam, hogy igen lassan rá kéne menni itt a skillekre. De pár szintet már ugrottunk. De most ezt a medvét még megkenjük még egyszer. Akkor szerintem legyen az a taktik. Ugye belmegyünk, megkenjük a medvét. Ja, gyönyörű slide volt. Ezt a stricimacit nem lehet bezavarni itt a málnásba? Elég gáz, hogy ez a tűz, ez lényegében nem sebez rajta semmi. Nem hiszem, hogy ezzel a karddal jobb. Aha. Olyan tompább hangja is van, úgyhogy... Mackó kapta. Do I really have to keep ringing the spell for you to follow? Ezt nem fölnyárcsoljuk ezt a kecskét kardra, aztán úgy visszük vissza? Itt a hülye kecskéd meg a kolompod. Akaszd a nyakadba a csirkék mellé. Már visszajött. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Ez a bajba jutott hercegdőt szívezd a bajba, akkor Skyrim-be berúgtuk, és le kell gyabozni, mi történt az éjszaka alatt, amikor paraszt összeházasodott az óriással. Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be in danger. The White Wolf helped the Pella, and so the Pella shall help him. Blood. We need blood. A living being. Fine. Be right back. Kecsketejből jósolunk. Will this do?
blood. Whose? No Anna, no Tamara, just a child. A child that lives not, yet did not die. Ezért kell az ultra hőkezelt tejet inni. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant. She was. She miscarried. Jajjaj. Baron didn't mention it. A báró sok minden nem említett. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. Anna tell you all this? Did she come here after it happened? Nay, not Anna. It was the omens told me. Great, so I can be sure it's true. The omens need not your faith to be true. It is you who needs the omens to lead you to truth. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's Nagy csajozó ez a kecske. only comes to those who suffer. Hát igen, hozzánk nem akart oda jönni. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders. Nem hangzik túl jól. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help. Lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the Aim Roin. The ritual of naming. That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the way. Why do you want its blood? Baland ez a fickó, de elég sok mindent tud azért arról, ami nekünk kell, úgyhogy inkább végig kérdezzük át, még valami hintet. Összekeveri a kecskete és meginni. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefather's Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks. Mindig van nála egy tyúkláb az ilyen esetekre. There shall be no Forefather's Eve this year, but we'll find a way, all the same. I hear you right. You mentioned Forefather's Eve. Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know they could die, their earthly matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefather's Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name. Appease their regrets. Only then. Ez egy jó rész lesz majd, de szerintem ezt már nem kezdünk ebbe bele. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Nagyon jó. Na. Csak egy pontot kaptunk, az kemény. Menjünk erre a gyors támadásra rá.
Ahó. Azonnal. Azonnal. Hoppa. Fuck. Úgy. Na jó van. Jó van, srácok, akkor innen fogjuk folytatni majd legközelebb itt a báró és az eltemetett gyerekek sztoriával. Szerintem úgy belekezdtünk amúgy a játékba. Remélem tetszett mindenkinek. Mondom, ez lesz a menet, hogy haladunk azért a sztorival, mert azért egy elég hosszú játékról beszélünk. De emellett, akit csak ki tudunk hívni, ezt ki fogunk hívni, ventezni. Amilyen kártyát csak meg tudunk venni, ezt meg fogjuk venni. Mellékküldikből majd kicsit utána nézegetek, hogy melyik az, amilyen látványosabb, izgalmasabb, hogy azért ne ilyen kisgyerekeket kelljen keresni az erdőben, hanem inkább ilyen szörnyvadászatos. Szerintem nagyon jól fel van építve ez. Úgyhogy ilyen lesz szerintem majd a Witcher sorozat. Köszönöm mindenki, aki itt volt, köszönöm a followokat. Jó pihenés mindenkinek, sziasztok!